Mielőtt elkezdenénk, lenne egy apró kérésem. Nagyon szeretném elérni az 1000 feliratkozót, mert ez egy hatalmas mérföldkő számomra. Kérlek, kattints a feliratkozás gombra. Neked ezek csak egy kattintás. De nekem óriási motivációt jelent, hogy továbbra is új tartalmakat készítsek nektek. Szívből köszönöm mindenkinek. Nessa Sassia, a itt márciusában, amikor a hó végre kezdett olvadni a montanai Bitrut hegységben, két túrázó felfedezett valami hihetetlent. Találtak egy barlangot, benne egy fából készült ajtóval. Bent meleg volt a levegő, és egy kis tűz mellett ülve, gondosan elrendezett köveken nyársalt nyúlhúst két kislányt találtak. Az egyik ezemtött, a másik 7 éves volt. Egész télen egyedül voltak ott. Senki sem hitt a történetüknek. Kezdetben nem. Nem, amíg meg nem. Látták, mi volt a barlangban, de elszedtem a dolgokat. A barlang, a hó, mielőtt minden összedött volna, volt egy farmház a világ szélén. És volt egy nő, Astrid Hollis, aki már jóval az első hópehely előtt tudta, hogy közeleg a tél. A farmház ott állt, ahol a völgy véget ért és a hegyek elkezdődtek. A fakerítésen túl a föld felfelé kanyargott fenyőerdőkbe és gránittetőkhöz, amelyek a felhők alját súrolták. A legközelebbi város Egedé mérföldre keletre voltó egy földúton, amely tavasszal szárra, télen pedig jégé változott. A legközelebbi szomszéd a hím mérföldre délre volt egy patakon túl, amely áprilisban áradt el, és novemberre jéggé fagyott. Nessa Hollis az előtetőn állt, és nézte, ahogy a nagymamája teregeti a szennyest. A lepedők vitorláként lobogtak a hegyi szélben. Astrid Hollis déhati éves volt, de olyan hatékonysággal mozgott, mint a soha nem tanulta volna megpihenni. Kezei durva voltak az évtizedes munkától. Az ízületeknél repedezettek, olyan talajjal foltosak, ama soha nem mozódott le teljesen. Szemei a gletszerék halványkék színűek voltak, olyan kék, ami abból a nemzedékből jött, akik Norvégia teleit bámulták, és nem fordultak el. 1902-ben érkezett Montanába, Bergenen kívülről. Fiatal, mennyeszeinként követ férjét, aki Araniról álmodott. Az Arani soha nem jött el. A férj 7 évvel később bányászbalesetben halt meg egy olyan akna gerendája alatt összetörve, amelyet hónapokkal korábban kellett volna megerősíteni. De Astrid maradt. Ott nevelte fel a lányát ezen a földön. Megtanulta egyedül dolgozni. Megtanulta az időjárást az ég színéből és a szél irányából olvasni. És amikor 2 évvel ezelőtt az a lánya a férjével együtt földcsúszamlásban meghalt, Astrid habozás nélkül befogadta 2 unokáját. Nessa akkor 13 éves volt. Ren 5 éves. Most Nessa 15 éves volt, magas a korához képest, sötét hajszjal, amit egyetlen fonatban hordott a hátán. Anyja arcát viselte, de nagymamája éberségét. Olyan szemei voltak, amelyek semmit sem mulasztottak el, és keveset bocsátottak meg. Ritkán mosolygott, ritkán beszélt többet a kelleténél, de mindent figyelt. Mindent megjegyzett. És az emlékek szokása megmentette az életét. Ren mindenbe az ellenkezője volt. 7 éves volt, és tisztán napsugárból és mozgásból állt. Göndör barna haja volt, ami egy órán belül minden csofból kiszökött. Minden szólt, amivel találkozott. A csirkéket az udvaron, a nyárfákat, a kerítés mentén, a kövér szürke felhőket, amelyek lassú hajókként sodródtak a hegy felett. Folyamatosan rajzolt papíríveket, és régi újságok margóit töltötte meg állatokkal, virágokkal és a mögöttük magasodó gránittetővel. Astrid a kertből hívta. Nessa lelépett az előtetőről, és átment a füvön, hogy segítsen a lepedőkkel. A szél belekapott a ruhájába, és hideg ujjaival nyomta a nyakát. Már érezte a közeledő havat, pedig az ég még kék volt. A levegőben fémes él volt, egy élesség, ami beleszúrt az orrába. Megemlítette a vihart, amit érzett. Astrid bólintott. Az első igazi az évszakban, mondta. A nyárfák már napok óta figyelmeztették őket. A leveleik aranyról barnára változtak egyik napról a másikra, és már a felük lehullott, ami azt jelentette, hogy a fák behúzzák az energiájukat, felkészülve az érkezőre. Csendben dolgoztak. A lepedőket gondosan összehajtogatva, amelyek a szél és a fenyő illatát árasztották.
Ez volt az egyik dolog, amit Nessa a legjobban szeretett a nagymamájában. Soha nem érezte szükségét, hogy minden csendes pillanatot szavakkal töltsön ki. Néhány ember azért beszélt, mert félt a csendtől. Astrid megértette, hogy a csendben lehet megtanulni hallgatni. Aztán megszólalt. Mesélt Nessának a nagyapjáról. Egyszer 46 napot élt túl egy hófészekben, a Bergen feletti hegyekben. 13 éves volt. Egyedül. Nem volt nála semmi, csak egy kés, egy kötél és egy sárgaréz öngyújtó, amit apja adott neki. Nessa sokszor hallotta ezt a történetet, de soha nem unta meg. Megkérdezte, hogyan boldogult. Astrid azt mondta, felkészülés, makacság. Halványan elmosolyodott, ahogy akkor szokott, amikor valamire emlékezett, ami egyszerre volt fájdalmas és értékes. Mindig azt mondta, hogy a hegy nem akarta megölni. A hegynek mindegy volt. Csak hegy volt. Az élet és a halál közötti különbség ennek megértése. Benyúlt az kötény zsebébe, és elővett valamit, ami kicsi és fémes volt. Zippo öngyújtót. Szárgarész felülete szinte simára kopott az évtizedes fogdosástól. Az eredeti véset alig látszott. Ez az övé volt, mondta Astrid. 2 télen áthordta magával Norvégia vadonában. Az esküvőnk napján adta nekem. Azt mondta, ez volt a legértékesebb tulajdona. Nem azért, mert értékes volt, hanem azért, amit tehetett. A tenyerébe nyomta. Most a tiéd. Az öngyújtó meleg volt a nagymama testének melegétől. Nessa bezárta az ujjait köré, és érezte a szúját. Nehezebb volt, mint gondolta volna egy ilyen apró dologtól. Megkérdezte, miért adja neki most Astrid. Astrid szeme a hegy felé vándorolt. A csúcs kapta el a délutáni fény utolsó sugarait, narancssárgán izzott a sötétedő égen. Mert a tudást tovább kell adni, mondta. Mert elég idős vagy ahhoz, hogy hordozd a súlyát, és mert közeleg az első hó, és azt akarom, hogy emlékezz arra, amit tanítottam neked. Megfogta Nessa, arcát durva kezével. A tenyerei melegek és kérgesek voltak, levendula szappan illatúak. A tűz élet gyermek, soha ne felejtsd el, aznap este megérkezett a vihar. A hó sűrűn és nehezen esett, az ablakoknak tapadt, eltemette a kerítésoszlopokat, a világot egyetlen fehér árnyalattá változtatva. A farmházban a tűz ropogott a kőtűz helyen. Ren rajzolt lámpafényben, nyelve a szája sarkából kilógott, ahogy mindig, amikor koncentrált. Nessa egy határvidéki túlélésről szóló könyvet olvasott. Astrid a hintaszékében ült, sötétkék gyapjúból kötött sálat. A tűk egyenletes ritmusban kattogtak, lágyan, mint egy szívverés. Valamikor az éjszaka folyamán azok a kezek megálltak. Nessa reggel találta meg, a kötőtűk még mindig az ujjai között szorítva, a sál félig kész az ölében, az arca békés volt, mintha egyszerűen úgy döntött volna, hogy abba hagyja. Ahogy egy hosszú munkanap végén megállsz, leülsz és lehunyod a szemed. Az orvos azt a szíve volt, gyors és fájdalommentes. Szép halál, hívta. De nincs olyan, hogy szép halál, amikor 15 éves vagy, és az asszony, aki felnevelt, eltűnt, és a hó még mindig esik, és nem tudod, mi következik. Ren 3 napig sírt. Nessa egyáltalán nem sírt. Túl elfoglalt volt azzal, hogy erős legyen, mert nem volt más, akiért erősnek kellett volna lennie. Elintézte a dolgokat. Válaszolt a sheriff, a prédikátor és a megyei hivatalnok kérdéseire. Elfogadta a részvétnyilvánításokat a szomszédoktól, akik alig beszéltek velük 2 évig. Az temetés szürke kedd délután volt. A föld túl fagyott volt a temetéshez, ezért a koporszót a templom pincséjébe tették tavasszig. 7 ember vett részt. A prédikátor, az orvos, néhány szomszéd, akik a hátsó részen álltak, és távoztak az utolsó imádság előtt, és egy idegen. Egy nő szállt ki egy fekete autóból. Ahogy a szertartás véget ért, vékony, éles vonású, gyapjú kabátban és bőrkesztyűben, amelyek többe kerültek, mint bármi a templomban. A szeme ugyanolyan halványkék volt, mint Astridé, de a melegség eltávolodott belőlük. Olyan szemei voltak, amelyek mértek és számoltak, és minden kissé a mércéjük alatt találtak. Bemutatkozott Karst del Pratnak, az anyjuk idősebb húgának, a nagynényüknek. Ren hirtelen Nessa oldalára szorult. Karst del a nagymamájával való régi nézeteltérésekről beszélt.
Viták pénzről, földről és évtizedekkel ezelőtt hozott döntésekről, de ez már a múlt. Azt mondta, ami most számított, azaz, hogy a lányoknak van családjuk, és a család gondoskodik a magáéról. A szája felfelé görbült. A szeme nem. Nessa vitatkozni akart. Azt akarta mondani, hogy a farm az otthonuk, és a nagymamája rájuk hagyta, és nincs szükségük senki segítségére. De 15 éves volt. A törvény felnőtt gyámot írt elő. Enélkül őt és Rent szétválasztanák, és Montana két végén megyei árvaházakba helyeznék őket. Legalábbis Cordell együtt maradnának. Csendesen beleegyezett. Nem vetté ezre, ahogy Cordell tekintété a farmházon marad, amikor elhajtottak. Ahogy a szeme végig söpört a birtokon, az istálón, a mezőkön, a mögötti hegyi fák felett, számolva, árazva, mindent összeadva. A miszólai ház nagy és levegőtlen volt, nem hideg hőmérsékletben. A radiátorok sziszegtek és csörögtek éjszaka, de hideg volt, mint egy üres templom. A bútorok sötétek és nehezek voltak. A függönyök zárva maradtak a nappal fény ellen. A csend úgy töltötte be a szobákat, mint a víz a korsót, a falaknak nyomulva, minden nap magasabbra emelkedve. Az első héten Cordell színésznőszként adta a kedvességét, tanulva a sorait. Új ruhák, beiratkozás az iskolába, bemutatkozás a szomszédoknak. Szeretett unokahúgaim, mondta nekik Ren fürtjeit kissé túl erősen megfogva, de Nessa átlátta. Észrevett a mosolyt, amely azonnal eltűnt, amint egyedül voltak. A vakszora tányérokon olyan adagok, amelyek egy macskát sem elégítenének ki. Ahogy Cordell nézte őket néha az étkező asztalon át szigorú bosszúsággal, mintha foltok lennének egy drága anyagon, amelyek nem jönnek ki. A második hétre a színjáték véget ért. Cordell átadott Nessának egy listát a feladatokról, amelyek egy felnőtt ember hátát is megtörnék. Minden padlót felmosni, minden ablakot kimosni, minden ételt megfőzni, és utána kitakarítani. Ren ruhákat javított és ezüstöt polírozott, amik kis ujjaigarsben nem rándultak és fájtak. Egy este, a szűk ágyban összegömbölyödve, Ren suttogta a sötétségbe. Miért olyan gonosz velünk? Nessa szorosabban magához húzta. Nem tudom, mondta, de kezdett megérteni. Egyik este, amíg Cordell egy vacsorán vett részt, Nessa átkutatta az irodát. Az íróasztal fiókja zárva volt, de az ár olcsó és régi volt. Talált egy levelet egy ügyvédtől, amely 2 héttel Astrid halála előtt kelt. Az akarat szerint a farm és minden megtakarítás $400 bizományba került volna Nessának, amíg el nem éri a 18 életévét. Cordellnek nem volt törvényes követelése semmire, de a levélhez csatoltak egy második dokumentumot. Cordell lasst írta az ügyvédnek, hogy kérdezte a lányok állami gyámság alá helyezésének folyamatát. Ha a gyámság a megyére szállna, a farm eladható lenne az intézményi ellátási költségek fedezésére, és Cordell, mint egyetlen élő rokon, elsőként vásárolhatná meg. Nessa visszatett a levelet pontosan oda, ahonnan vette. A keze remegett, most minden értelmet nyert. A temetési megjelenés, a gyakorolt kedvesség, a lasszú éheztetés. Cordell nem unokatestvéreket akart. A földet akarta. 3 hónap telt el. A tél mélyült. A munka nehezebbé vált. Az étel szűkösebb lett. Ren rajzai megváltoztak. Nem több állat és virág. Most viharokat, árnyékokat, nehéz zárakkal ellátott ajtókat rajzolt. Nessa nézte, ahogy a húga beleveszik magába, és valami szorult a mellkasában, amit nem tudott megnevezni. Aztán december elején egy reggel Cordell ébresztette őket még hajnal előtt. Öltözzetek fel. Utazni mentek. Egy bentlakásos iskola a hegyekben, mondta. Nagyon exkluzív. Más gyerekek, tette hozzá Cordell, és valami megvillant az arkán. Ugyanaz a lapos üreszég, amit Nessa már veszélyként ismert fel. Beszálltak a kocsiba. Cordell vezetett. A leg egy vékony takaró alatt kuporogtak hátul. Az út a völgyön kanyargott át, majd emelkedni kezdett a hegyekbe. Hó hintette meg a fenyőfákat. Az ég alacsonyan és szürkén függött, mint egy lenyomó mennyezet. Ren Nessa vállára hajtva aludt el. A lélegzete meleg és egyenletes volt. Nessa ébren maradt. Figyelte az utat. Megjegyezte a tájékozódási pontokat.
Egy kettéhasadt szikla. Egy villám sújtotta fenyő, egy patakátkelő, ahol a jég vékony volt ahhoz, hogy lássa a mozgó vizet alatta. Nagyanyja hangja suttogott a fejében, figyelj! Mindig figyelj! Az út beszűkült. A fák bezárkóztak. Valamikor Nessasa rájött, hogy elhagyták a főutat. Egy durva ösvényt követtek mély vadonban. Nem voltak táblák, nem voltak keréknyomok, semmi jel nem utalt arra, hogy hetek óta járt erre valaki. Megkérdezte, hol van az iskola. Cordell nem válaszolt. A szekér egy tisztáson állt meg, két meredek gerinc között. Most esett a hó, puha és egyenletes, mindent fehérré fedve. Cordell azt mondta nekik, szálljanak ki. Nessa szíve az oldalába csapódott. Cordell egy kis köteget dobott a lábukhoz, két száraz kenyérdarabot, egy félig üres vízzel teli palackot. Aztán visszamászt a szekérre, és felvette a gyeplőt. Nessa utána kiáltott. Hová mész? Cordell nem fordult vissza. Visszajövök, mondta. Maradjatok, pontosan itt. Rácsapott a gyeplőre. A szekér meglendült. Nessa megragadta Ren kezét, és utána rohant, könyörögve neki, hogy álljon meg. De a szekér felgyorsult. Megkerült egy kanyart az ösvényen, és eltűnt a hullóhóban. A paták és kerekek hangja elhalványult. Aztán nem volt semmi. Csak a hópelyhek puha susogása ennov a fenyőágakon és Nessa saját lihegésének reket hangja. A szekérnyomok megteltek, kisimultak, eltűntek. Ren hangja nagyon halk volt. Visszajön. Nessa sokáig bámult az üres útra. A hideg a csontjaiba hatolt. Az igazság az elméjébe. Nem mondta, nem fog. Ren megkérdezte, mit rontottak el. A kérdés valami eltört Nessa melkaszában. Terdre ereszkedett a hóban. Magához ölelte a húgát, és tartotta, amíg zokogott. Semmit, mondta Nessa. Nem rontottunk el semmit. Ó akarja a farmot. É akarja a pénzt, és nem akar minket az útjában. Ren azt mondta, itt fognak meghalni. A szavak a fagyott levegőben akadtak meg közöttük, láthatóak voltak, mint a lélegzet, nehezek, mint a kő. Nessa körbenézett. Fehér a vadon minden irányban nált neszürke ég nyomott le, hófette már a cipőjüket. A húga igaza volt. Ez halálos ítélet volt. Cordell Pratt két gyereket vezetett a hegyekbe, és ott hagyta őket megfagyni. De Nessa Astrid Hollis unokája volt, és a nagyapja 47 napot élt túl. Nem, mondta. Nem fogunk. Megparancsolta magának, hogy a pánik az ellenség. A pánik körökben futtatta. Megbolondította. Elégette az energiát, amit nem engedhetett meg magának. Astrid már kicsikora óta beléverte, amióta egyedül tudott járni az erdőben. A félelem természetes. A nagyanyja azt mondta, a pánik választás. Válasz valamit mást. Először menedék. Dél felé néző, ha lehetséges, védve az északi széltől, ideális volt egy barlang. Körülnézett a gerinceken az egyik és a másik oldalon a tisztásról. A nyugati gerinc meredek és sziklás volt, sötét résekkel és túlnyúlásokkal szaggatva. Lehet, hogy voltak barlangok. Ez volt az egyetlen esélyük. Azt mondta Rennek, hogy csak egy kicsit fognak sétálni. Ezt meg tudod csinálni? Ren könnyei között bólintott. Nessa megszorította a kezét. Bátor vagy, mondta. Tarts ki mellettem, és ne engedd el. Másztak. A hó bokáig ért, és minden lépéssel mélyebb lett. Nessa csizmája percek alatt átázott. Az ujjai megfagytak a vékony kesztyükben. De tovább mozgott, tovább pásztázta a felettük lévő sziklafalat, bármilyen törés, árnyék, sötétség után, ami menedéket jelenthetett. Ren kétszer megbotlott. Másodjára nem tudott felkelni. Azt mondta, nem érzi a lábait. Nessa a hátára vette, és tovább mászott. A húga szinte semmit sem nyomott. Csontok és vékony ruhák. Cordell éheztetésének 3 hónapja kiválta. Aztán meglátta. Egy árnyék a sziklafalban, sötétebb, mint a környező kő, félig elrejtve lógó gyökerek és hótorlasz mögött. Egy rés. Egy barlang. Majdnem ott vagyunk, mondta Rennek. Még egy kicsit. A bejárat szűk volt, alig volt elég széles ahhoz, hogy Nessa oldalra átpréselje magát, Ren még mindig ráfogva a hátán. Bent egy nagyjából 8 láb mély és 6 láb széles tér nyílt, a lácsony mennyezet talán a legmagasabb ponton. A padló sziklás volt, régi levelek és száraz fenyőtűkkel borítva. Sötét volt. Föld és nedves kő illatú volt,
és valami idősebb, mint mindkettő, de a szél nem érte el őket itt. Finoman letette Rent, és összegyűjtött mindent, amit talált. Levelek, tűk, gályak, amiket hónapok vagy évek alatt a bejáratba fújtak. A kezei annyira remegtek, hogy alig tudta őket tartani. Kis kupacot épített a hátsó falhoz, ahol egy repedés a mennyezeten talán lehetővé tette a füst távozását. Aztán belenyúlt a kabátja zsebébe. A zipó hideg volt az ujjaihoz. Érezte a kopott szárgarészt, a halvány barázdákat, ahol a vészett réteg volt. Egyszer megpattintotta. Semmi. Megint szikra volt, de láng nem. A hüvelykujja megfagyott. Alig érezte a kereket újra. A láng életre kelt, apró, törékeny. Egyetlen narancssárga fénypont rezgett a barlang sötétjében. A kezével lefette, és a gyújtósra tartotta. Füst szállt fel. A levelek összegyűrődtek és megfeketettek. És aztán tűz, igazi tűz, pattogott és terjedt a száraz tűk között, árnyékokat vetve, amelyek ugráltak és táncoltak a kőfalakon. Renták szemekkel nézte a lángot. Tüzet csináltál? Suttogta. Nessa óvatosan etett. Egi Galiat egyenként. Túl sok elfojtotta volna, túl kevés halálra hagyta volna. A meleg lassan elérte őket, mintha valami eleven módon kúszott volna kifelé, incsről incsre visszaszorítva a hidget. A saját kabátjába csavarta Rent, és szorosan magához ölelte. Kint a vihar tovább hullott. A barlang bejáratánál a fény halványabb lett, ahogy a hó magasabbra rakódott. Bent a tűzarany és borostyán színekre festette a falakat. Ren az arcát Nessa vállára nyomta. A teszt még remegett, de a remegé lassult. Hosszú, szend után megszólalt. Meghalunk! A kérdés halk. Őszinte volt az a fajta kérdés, amit csak egy gyerek tud feltenni. Mert még nem tanulta meg a félelmet udvarias nyelvre öltöztetni. Nessa szorosabbra zárta a karját. Nem, mondta. Nagyapám nagyobb hadnapotot élt túl egy ilyen barlangban. Meg tudjuk csinálni. Nem tudta, hogy ez igaz-e. 15 éves volt, egy lyukban ült egy hegyen, egy haldokló tűzzel és egy 7 éves húgával, 2 kenyérrel, és fogalma sem volt, hogy bárki a világon tudja-e, hogy ott vannak. De Rennek el kellett hinni. És valahogy abban a pillanatban, a húgát ölelve a sötétben, miközben a tűzpatok és hó a kőhöz súgott odakint, Nessa is elhitte. Az a döntés, az az egyetlen makacs, visszautasítás, hogy ne adja fel. 94 napon át vitte őket a vadonban, éhezésen, betegségen és Montana 50 év legsúlyosabb hóviharán át olyan éjszakákon, amikor a fém törékeny lett, és a szabad bőr egy perc alatt megfagyott. De mindez még előttük állt. Az első éjszakán csak a tűz volt, csak 2 nővér egy barlangban. Csak Ren lélegzetének hangja vált egyenletessé és lassúvá, ahogy az alvás végre elragadta. Nessa ébren ült a sötétben, egyenként ette a lángot egy galjal, és ígéretet tett a nagymamájának, akit soha többé nem fog látni. Életben tartom a tüzet, ígérem, a reggel színtelenül jött. A fény, ami a barlangba kúszott, vékony és szürke volt, mintha a külvilág elfelejtette volna, hogyan kell fényesnek lenni. A hó magasabbra rakódott a bejáratnál éjszaka, az openinget egy vékony résre szűkítve, ami alig engedett át levegőt. A szél megállt, de az általa hátrahagyott csend nehezebb volt, mint bármilyen hang. Nessa ébren ébredt, karjai zsibbadtak, lábai pedig merevek voltak, mint a fa. Ren az oldalán feküdt, szápadt arccal, száraz és kissé repett ajkakkal. Egy szörnyű pillanatig Nessa elfelejtette. Hol vannak? Aztán a hideg emlékeztette rá. Mindig is fogja. Lassan felült, óvatosan, hogy ne ébresszel túl gyorsan a húgát. A tűz egy tompa vörös parázsgyűrűre égett, alig lélegzett. 2 vékony ágat tett rá, és finoman fújt, amíg egy kis láng vissza nem tért. Gyenge, de élő. Megtanulta az elkövetkező hetekben, hogy ez a legveszélyesebb óra, az idő a tűz kialvása és a tűz visszatérése között. Minden ezeken a néhány percen múlott. Lépett a barlang szélére, és kinézett. Az út eltűnt. A hó mindent befedett minden irányban, sima és széles és érintetlen. Nem voltak nyomok, nem volt jel sem arról, hogy egy szekér valaha is átment volna ezen a tisztáson. Csak dombok és fák. És a szikla hosszú szürke lejtője emelkedett mögöttük. A világ olyan alaposan törölte Cordell Pratt, mint amilyen Cordell próbálta őket törölni.
Ren megmozdult. Megkérdezte, reggel van-e? Nessa igent mondott. Túléltek az éjszakát. Ren vékony karjain feltápászkodott, és a terdei ölelte. Megkérdezte, találnak-e rájuk ma? A hangja egyenletes volt, könnyek nélkül. Csak egy kérdés. Nessa nem válaszolt azonnal. Visszament a barlangba, és átnyújtotta Rennek a vizes palaszkot. Ren kis, óvatos kortyokat ivott, ahogy Nessa megtanította előző este. Ne pazarolj semmit. Minden csepp számít. Aztán Ren csendesen, szinte magának mondta. Senki sem jön. Nem, Nessa egyetértett. Senki sem jön. Ren egyszer bólintott. Nem kiabált, nem sírt. Csak a tűzre nézett és bólintott. Az a csend jobban megrémített Nessát, mint bármilyen könni. Egy kenyérszeletet tépett ketté, és a nagyobbik részt Rennek adta. Egyél először, mondta. Ren azt mondta neki, hogy neki is ennie kell. Nessa azt mondta, utána fog enni. Mindketten tudták, hogy utána alig maradt semmi enni. Az első napon Nessa elkezdte átalakítani a barlangot többé, mint egy lyukasziklában. Csak emlékezetből dolgozott, minden lekét elővéve, amit Astrid valaha is tanított neki az ősi módszerekről, a norvég módszerekről. Tudás, amit generációkon keresztül adtak át olyan embereknek, akik olyan helyeken éltek, ahol a tél egy óra alatt megölhet, ha abba hagyod a figyelést. Először a szélfal. Ned 7 gajat gyűjtött össze, mindegyik 2 és 4 láb közötti hosszúságú volt, térdemen törve, a tenyerem nyers és vérző lett. A barlang bejáratába haszongrávaros szögben ékelte be őket, 8 láb széles és 5 láb magas akadályt hozva létre. Aztán a réseket hóval tömte be, ököllel szorosan préselve, amíg jéggé nem keményedett, és a maradék helyeket fenyőtűkkel és halott levelekkel tömte meg. A barlang hőmérséklete egy órán belül emelkedett, nem meleg volt, de túlélhető. A különbség két szó között az élet és a halál különbsége volt. A hálóhely mellé. A föld volt az igazi ellenség éjszaka. Egy hideg a sziklán és a földön átszivárgott fel, gyorsabban lopta el a test hőjét, mint levegő valaha is. Nessa lapos köveket rakott egy alacsony platformra, katzenolt hüvelük magasra, és fenyőágak és száraz levelek rétegeivel borította. Azon az éjszakán, amikor Ren lefeküdt, nem rázkódott annyira. A teste már nem volt a fagyott földhöz nyomva. Tazen noltesz hüvelykk holt levegő közte és a föld között. Ez elég volt. A napok összefolytak az első hetekben. Ezekbe Nessa beilleszkedett a túlélés ritmusába, ami nem hagyott helyet gyásznak, félelemnek vagy bármi másnak, csak a következő feladatnak. Minden reggel újjáépítette a tüzet, ellenőrizte a szélfalat réseket, olvasztott havat vízi egy horpadt fémcsésziben, amit egy repedésben a barlang hátuljában egy utazó hagyta hátra, akinek a nevét hamarosan megtudta. Minden délután kimenni gyűjteni tűzifát. Megtanulta, melyik fa ég gyorsan, és melyik ég lassan. A fenyő gyorsan gyulladt, de percek alatt eltűnt. A tölgy órákig égett, de makacs volt meggyújtani. Mindkettőre szüks aztán leült egy tompa, állandó fájdalomként, ami a bordály mögött élt, mintha egy második szív dobogott volna. Negyedik napon eszébe jutott valami, amit Astrid mondott neki egy ősz-őszi erdei sétán. Az állatok történeteket hagynak a hóban. Ha tudod, hogyan kell olvasni őket, megmutatják, hol találhatsz élelmet. A barlangon kívüli földet tanulmányozta. Apró lábnyomok és ugrások köztük nyulak. Valami szikrázott a mellkasában. Vékony drótot formált egy törött csatból a cipőjén egy hurokká. Egy egyszerű, de precíz csapda. Egy 4 hüvelykes átmérőjű hurok, 3 hüvelykkel a föld felett egy nyúlpálya mentén, egy hajlított bot tartotta nyitva. Az első csapda semmit sem fogott. A második szélben összeomlott. A harmadik sodródó hó alá tűnt. De 5. napon talált egy nyulat, ami az egyik csapdájában akadt fenn. Még élt, gyengén rúgkapált, szemei tágak és feketék voltak. Nessát rosszul lett. Suttogva bocsánatot kért. Aztán megtette, amit meg kellett tennie, mert a testvére éhes volt. Az éhség pedig nem várja meg, hogy készen érezd magad. Aznap este tűzön főzték a húst. A szaga vastagon, gazdagon és valóságosan megtöltötte a barlangot. Lassan, csendben ettek.
Amikor végeztek, Ren nézett Nessára valamivel, ami hetek óta hiányzott az arcáról. Elmosolyodott. Jó vagy ebben, mondta. Nessa megrázta a fejét. Nem vagyok jó benne. Csak próbálkozom. 12. napon Nessa olyan felfedezést tett, ami mindent megváltoztatott. A barlang hátsó részét kutatta, jobb szellőzést keresve, amikor a keze a falon lévő jelekhez ért. Közelebb vitte az égő fadarabot, és visszatartotta a lélegzetét. Köbe, vésett rajzok, ősi ember, állat és tűzalakok. És alattuk a sziklába karcolt újabb jelek. A rajzok alatti résbe ékelve egy kis fémdoboz volt, rozsdás, de épp. Nessa remegő ujjal feszegette fel. Belül egy bőr napló volt, törékeny sárga lapokon, gondos kézírással írva. 1880 január 23 de nap. Hőmérséklet -30 fok. A barlang jobban tartja a meleget, mint vártam. Az apám tanítása szerint 60 fokban építettem a szélvédőt. A kövek és az ágak közötti rés holt levegőt hoz létre. A holt levegő nem vezeti a hőt, hiszem, hogy túlélem. Aláírta. Brennan. Nessa keményen leült, a napló az ölében. Valaki más is járt itt. Valaki más is túlélte ugyanezt a barlangot, ugyanezt a telet, közel 6 év előtt hatte. Az egész naplót elolvaszta azon az éjszakán, miközben Ren aludt. Edmund Brennan egy prémvadász volt, aki 1889 telén egy hóviharban rekedt. 41 napot töltött ebben a barlangban, mielőtt a tavaszi olvadás lehetővé tette számára, hogy kisétáljon. Mindent dokumentált. Hogyan elhelyezni a tüzet a maximális hő érdekében, mely növények ehetőek biztonságosan, amikor a hó visszahúzódik. Hogyan kell olvasni az időjárást az ég és az állatok viselkedésének figyelésével, és a levegő bőrön érzett érintésével. Oldalakon keresztül túlélési tudás, egy férfitól, aki halál szembenézett, és az írás folytatása mellett döntött. Mintha egy olyan személytől kapott volna levelet, aki tudta, hogy jönni fog. Egy ajándék a sötétben, egy idegentől, aki pontosan tudta, mire lesz szüksége. Ren felébredt és megkérdezte, mit olvas? Nessa megmutatta neki a naplót. Elmondta, hogy valaki más élt ebben a barlangban régen. Túlélte, és utasításokat hagyott annak, aki következik. Ren szemei kitágultak. Ez azt jelenti, hogy mi is túléljük. Nessa a gondos kézírásra, az ábrákra és mérésekre nézett, a kis térképre, a Brennan rajzolt a környékről. Igen, azt hiszem, az éjszakai szellem megérkezett. Nessa azt hitte, meg fognak halni. Ez volt a 3. hét. Egy vihar jött gyorsan, a legrosszabb eddig. A szél tépte a bejáratot, havat préselve át a fal minden résén. A tűz kétszer elhalványult, és majdnem kialudt. Ren sírt félelemtől és hidegtől rázkódva. Nessa szorosan tartotta, és próbálta megvédeni a legrosszabbtól, de a saját fogai annyira csikorgtak, hogy alig tudott beszélni. Aztán kaparászást hallott a bejáratnál, valami nyomta a szélfalat. Nessa megragadta a kőkést, amit egy darab tűzkőből készített. Rent maga mögé tolta, és a bejárat felé fordult. A fal megmozdult. Egy alak préselődött át a résen. Egyik kutya, vagy valami kutya, szerű, nagyobb, mint bármelyik, amit látott, vastag szürke bundával, jéggel és halványsárga szemekkel, amelyek megfogták a tűzfényét. Egi farkasgutya, hibrid, félig vad, félig valami más. Az állat megállt a bejáraton belül. Vékony volt, bordái átlátszottak a bundáján, fülei a fejéhez lapultak. Nem morrant, hanem remegett. Ren kibújt Nessa mögül. Fél, suttogta. Nessa nem engedte le a készt. Hosszú ideig figyelt az állatot. Leült a földre, és fejét a mancsáira fektette. Azok a furcsa, halvány szemek figyelték őket, de nem mozdult előre. Lassan jött rá az igazság. Ez a lény nem vadászott. Pontosan azt tette, amit ők, menedéket keresett valamitől, ami meg akarta ölni. Odanyúlt egy darab nyúlhúshoz a kiskészletükből, és odadobta a farkaskutyának. Az állat egyszer megszagolta, és egészben lenyelte. Aztán maradt. Amikor a vihar másnap reggel elmúlt. Nessa azt várta, hogy a lény távozik. Nem tette. Követte, amikor ellenőrizte a csapdákat. Az éjszaka a tűz mellett feküdt, melegét adta a kis térnek. Halk morogással reagált az erdei hangokra, amelyeket Nessa még nem hallott, és minden alkalommal, amikor aludtak, Ren és a barlang bejárata közé helyezkedett. Ren elnevezte szellemnek, mert a viharból úgy tűnt fel,
mint valami nem egészen valóságos. Nessa eleinte nem bízott benne. A vad dolgok vadak voltak. A nap Jawab Mangr azt mondta, nem lehet mamája mindig megszelídíteni a vadon szellemét egy lényből, amely arra született. De ahogy teltek a napok, észrevett dolgokat. Azt, ahogy szellem fülei percsekkel a vihar előtt laposodtak el, ami időt adott nekik a felkészülésre. Azt, ahogy Ren rémálmai megszűntek, amikor az állat meleg oldalához bújva aludt. És még valamit észrevett. Valamit, amit még nem értett. Szellemnyaka körül szinte elrejtve a csimbókos szőrben egy bőrnyakör volt, régi és repett, és az életkortól merev. És a bőrbe vésve, alig olvashatóan egy név volt, Brennan. Ez az állat nem volt vad, valakié volt. Valakié, akinek ugyanaz a neve volt, mint a férfinak, aki 60 évvel ezelőtt ír a naplót. Ez nem volt értelmes. A nap éltrúnájszama a tájntból való, egikútja szemel olyan szokáig. De a nyakörv igazi volt, és a név tiszta volt, és Nessa hozzáadta a kérdések növekvő listájához, amelyekre nem tudott válaszolni. Még nem. 8. héten majdnem elvesztette Ren. Egy köhögéssel kezdődött. Egy kis hang alig volt ott. Nessa nem gondolt rá sokat, de a köhögés visszatért másnap, és másnapra rosszabb lett. 4. napra Ren lázasan égett. Nessa túljutott a hidegen. Túljutott az éhségen. Túljutott annak tudatán, hogy saját vérük hagyta őket megfagyni. De semmi sem rettegtette jobban, mint látni testvére testét rázkódni a hidegről, miközben a bőre forró volt Nessa tenyerén. Ren melkasa resegett, amikor lélegzett. Szemei üvegesek és céltalanok lettek. Abbahagyta az evést, abbahagyta a beszédet, abbahagyta a rajzolást. Csak feküdt a fenyőág ágyon, óránként kisebb lett. Nem volt gyógyszer, orvos, semmilyen segítség, csak egy barlang és egy tűz, és olyan tudás, ami hirtelen semminek tűnt. Nessa emlékezett, ahogy a nagymamája csontlevest készített egy beteg szomszédnak egyszer. Valami a velőben harcol a fertőzéssel, mondta Astrid. Nessa minden megmaradt nyúlbaneszet összezúzta, és 4 órán át forralta a fémkupában vékony, zsíros folyadékot hozva létre, ami magát a föld szagát árasztotta. Felemelte Ren fejét, és cseppenként a szájába csurgatta. A legtöbb lefolyt az állán. Szellem nem hagyta el Ren oldalát. A farkas kutya a testéhez dörgölőzött meleget osztott, megnyalta az arcát, amikor felnyögött, mintha megértette volna, mi történik. Mintha ugyanazt a döntést hozta volna, amit Nessa az első éjszaka a barlangban. Maraj, ne add fel, tart a meleget, azon az éjszakán Nessa nem aludt. A tűz mellett ült nézte, ahogy testvére melkasa emelkedik és süllyed. Számolta minden lélegzetvételét, mert féltette, hogy ha abbahagyja a számolást, a légzés is abba marad. A tűz pattogott. A szél nyögött a fal részen. Az árnyékok a mennyezeten mozogtak, mint lasszú, sötét víz. Észrevett, hogy hangosan beszél, pedig senki sem hallotta. Nagymama, suttogta. Nem tudom, mit tegyek. Kérlek, segíts! Nem jött válasz, csak Ren sekély légzésének hang és a tűzben szálló szél. Nessa a kezébe temette a fejét. És először, mióta Cardell elhajtott, és a hóban hagyta őket, sírt. Nem hall könnyek, mély, rázkódó zokogások, amelyek egész testét megrázták, és visszhangzottak a kőfalakról. Minden félelem, amit visszatartott, minden gyász, amit lenyelt. Minden harag Cardell és a világ ellen, és bármely Isten ellen, aki úgy döntött, hogy 2 lány, akik már mindent elvesztettek, még többet veszítsenek el. Aztán Ren hangja tört át a sötétségen. Kicsi, zsengé, de valóság, Nessa Nesir, szellem melegen tárt, Nessa féje felkapott. Ren szeme nyitva volt, még mindig üveges a láztól, de nyitva éber nővérére nézett egy olyan kifejezéssel, amit egy 7 évesnek nem kellene viszelnie. Olyan kifejezéssel, ami azt mondta, még itt vagyok, ne adj fel engem. Nessa mellé kapott, és megérintette a homlokát. Még forró volt, de talán nem olyan forró, mint előtte. Talán. Megkérdezte Rent, hogy érzi magát. Ren azt mondta, minden fáj, de szomjas. Nessa felnevetett, és a hang félig zokogás volt. Vizet adott neki, majd még több levest. Ren mindent megivott. Reggel a láz elmúlt.
Még egy hét kellett, mire Ren elég erős volt ahhoz, hogy felálljon, de élt. Túl fogja élni. Azon az éjszakán, miután Ren elaludt, Nessa szellem fején pihentette a kezét. A farkaszkutya szemei csukva voltak, de a fülei minden hangra megremegtek. Köszönöm, suttogta Nessa. Szellem farka egyszer a kőlapra csapott. A bestegsieg után Nessa mindent újjáépített. Megerősítette a szélfalat kövekkel és sárral tömítve, amíg majdnem 2 láb vastag nem lett. Hozzáadott egy második belső réteget 6 hüvelykes légréssel a falak között. Holt levegő, írta Edmund Brennan, Isten legjobb szigetelője. Készített egy rendes ajtót szőtágakból, fenyőgyantával lezárva. Élelmiszertárolót ásott a barlang hátsó részében, ahol a hőmérséklet 40 fokon állandó volt. A barlang már nem nézett ki barlangnak. Otthonnak nézett ki. Ren újra rajzolni kezdett. Nem a sötét képeket Cordell házából, életük képei, 2 lánya tűz mellett, egy szürke farkas kutyutya halvány szemekkel, nyulak a hóban. Azokat a barlang falára rajzolta faszén rudakkal, Edmund Brennan Hantácei Nócekines jelei, és az ősi rajzok mellé, olyan emberektől, akiknek a nevét soha nem fogják tudni. Az ő jeleik hozzáadottak a hely történetéhez. Réteg-rétegen, élet-életen. Aztán február jött, és vele a vihar, ami minden próbára tesz. Szellem tudta, mielőtt ők tudták. És nappal a hóvihar előtt a farkas kutya nyugtalanná vált, lepkedett, az égre morrant. Nem volt hajlandó Rentel pár lábnál messzebbre menni. Nessa figyelte a viselkedését, és emlékezett Brennan naplójára. A legrosszabb viharok előtt az állatok tudják, a madarak elnémulnak, a szarvasok alacsonyabb területre vonulnak. Hallgass rájuk. Elkezdett készülni. Összegyűjtött minden tűzifát, amit csak el tudott vinni, a mennyezetig rakta, megerősítette a falat, megtöltötte az élelmiszertárolót, lezárt minden rést, amit talált. Február, február, én az ég szárgára vált. Nem naplemente szárgára, egy beteges, szárgaságos színre, ami súlyként nehezedett a hegyekre. A levegő tökéletesen megállt, még a madarak is elhallgattak. Azon az éjszakán a hóviharfal gyanánt csapott le. Szél és hó, ami olyan erővel csapódott a hegynek, mint valami, ami el akarta tépni a világot. E heng semmihez sem hasonlított, amit Nessa valaha hallott. Üvöltő, sikoltozó ordítás, ami mindenhol egyszerre jött. Hó temette be a bejáratot olyan gyorsan, hogy reggelre befalazva találták magukat. Nessa egy lélegzetvételnyi szellőző nyílást ásott. A beáramló hideg olyasmi volt, amit korábban sosem érzett. Jégtűkként hatolt a bőrébe. Edmund Brennan bejárat közelében hagyott hőmérője -47 fokot mutatott, szélhűtés nélkül. A hóvihar 9 napig tartott. 9 nap sötétség. 9 nap, amíg minden falat ételt beosztotta. 9 nap, amíg a tüzet a lehető leglassabban égették. 9 nap, amíg váltott műszakban aludtak, hogy a tűz sose aludjon ki. Kint a hőmérséklet -62 fokra süllyedt a szélhűtéssel. Később Nessa majd megtudja, hogy az a vihar 7 embert ölt meg 4 megyében. Évtizedes tapasztalattal rendelkező gazdák, hegyeket ismerő vadászok, meleg házban és telt kamrában élő felnőttek, és minden, amivel 2 árva lánynak nem rendelkezett. A barlangban a hőmérséklet 38 fokon tartotta magát. A dupla fal működött. A légrés csapdába ejtette a hőt. A kő nappal elnyelte a tűzgyét, éjszaka pedig látta. Minden, amit Nessa felépített. Minden, amit Astrid tanított, minden, amit Brennan írke tartott. A 7. napon Nessa olyasmit tett, amit még soha nem imádkozott. Nem tudta, hogy hallja-e valaki, de a sötétben, miközben odakint üvöltött a szél, és a húga a tűz mellett aludt. Egy farkaskutya pedig mindkettőjükhöz szorulva lehúnyta a szemét. Kérlek, gondolta, nem magamért, hanem Renért. Hadd lássa a tavaszt. A 9. napon a szél kezdett elcsendesedni. Nessa kiásta őket egy átalakult világba. A hó magasabbra sodródott, mint a feje. A fák gyufaszálként törtek. Az erdő csatatérnek tűnt, de az ég tiszta volt, és a levegő már nem próbálta őket megölni. Ren megjelent mellette. Szellem a sarkában. Túléljük, mondta Ren.
Nessa átkarolta a húgát, és érezte, ahogy csak könnyei megfagynak az arkán. Igen, mondta, túléljük. Marcius lassan érkezett. A napok hosszabbak lettek. Jégcsapok keletkeztek a barlang bejáratánál, délutáni napsütésben csöpögve. Egy reggel Ren a bejáratnál állt, és megszagolta a levegőt. Más illata van, mondta. Nessa hallgatta. Valahol távol vízfolit, a jég olvad. A tavasz kezdett emlékezni önmagára. A barlangjukra nézett, a szélfalra, amit együtt építettek, a falon lévő rajzokra, a hideg tűzhely mellett alvó szellemekre, 94 nap a vadonban, éhezés, betegség, az elmúlt 50 év legrosszabb vihara. Mindezzel szembenéztek. Győztek. Aztán egy késá márciusi délután Ghost ugatni kezdett. Nem az alacsony morogás, amit ragadozókra használt. Egy éles, riasztó ugatás, amit Nessa sosem hallott még. A lejtőn lefelé bámult a patak felé, ami az olvadó jég alól került elő. Két alak mászott feléjük. Egy férfi és egy nő túraruhában, horgászbotokkal. A nő látta meg először Nessát. Megállt a lépés közepén, kinyílt a szája. Hosszú pillanatig senki sem mozdult. Senki sem lélegzett. Aztán a nő suttogásnál alig hangosabban megszólalt. Istenem, ti valódiak vagytok? Marlene volt a nevük. 50 éves volt. Egy volt hadseregi ápolónő, aki a csendes-óceáni háborúban szolgált. Férje, Haron, nyugdíjas erdőőr volt. Darbajban laktak, 20 mérföldre délre, és a kedvenc horgászhelyükre jöttek az olvadás megünneplésére. Nem számítottak rá, hogy 2 gyermeket találnak egy barlangban élő. Nessa nem bízott bennük. Kőkéssel a kezében állt, szellemek morogtak a lábánál, és rövid, lapos mondatokban válaszolt kérdéseikre. Mióta voltak itt, december óta? Hol a szüleik? Meghaltak. Ki hozta őket ide? A nagynényük. Hol? Van most a nagynényük? Elment. Marlene arca tucatnyi érzelmen ment keresztül. Megdöbbenés, rémület. Aztán valami csendesebb. Valami, ami felismerésnek tűnt, legugolt Nessa szemmagasságába. Nem nyúlt hozzá. Nem próbálta megérinteni, vagy megölelni, vagy azt mondani neki, hogy minden rendben lesz. Csak nézte őt stabil barna szemekkel, és olyasmit mondott, ami megrepesztett egy rést a falon, amit Nessa épített maga köré. A szüleim 9 évesen egy árvaházba adtak. Engem sem akartak. Nessa rámerett. Valami megmozdult a mellkasában. Egy apró repedés azon a kövön, amit szilárdnak hitt. Marlene nem erőltette. Megkérdezte, megnézhetné-e a barlangot. Nessa habozott, aztán félreállt. Marlene lassan, tiszteletteljesen lépett be, ahogy egy olyan helyre lép be, ahol valami szent történt. Megnézte a szélfalat, az alvóhelyet, a kőbe faragott polcokat, az élelmiszertárt, a falon lévő rajzokat, 2 lányt egy tűz mellett, egy farkaskutyát, hegyeket és csillagokat. Amikor kijött, könnyek voltak az arkán. Ti építettétek ezt az egészet. Nessa bólintott. Marlene Haronra fordult. Menj vissza a városba, mondta. Hozd a szerifet. Hozd az ételt. Sok ételt. Aztán leült egy sziklára a barlang bejáratánál. Nessa megkérdezte, mit csinál. Marlene azt mondta, marad, ha Nessának rendben van. Itt vár, amíg segítség érkezik. Nem akarta, hogy többé egyedül legyenek. Ren a barlangból nézte. Lassan kijött. Ghost mögötte. Hosszú ideig nézte Marlenet azokkal a nagy, komoly szemekkel. Van édessége? Marlene nevetett, a hangja félig zokogás volt. Belemarkolt a kabátjába, és elővett egy kisé összenyomott csokoládétáblát. Ren Nessára nézett, engedélyt várva. Mert még minden után, amit túléltek, még 94 nap önálló döntéshozatal után is, Ren még mindig a nővérét nézte először. Rendben van, mondta Nessa. Megkaphatod. Ren belekortyolt a csokoládéba, és az arca átalakult. Tiszta, ragyogó, bonyolultalan öröm terjedt az arcán, mint a napfény, ami áttör a felhőkön. Elfelejtem, milyen íze van ennek, suttogta. Marlene a szájára tette a kezét. Nyíltan szírt nem szomorúságból. Valami nagyobb szomorúságból, aminek nem volt neve. Harlonnál óra múlva tért vissza a szerifel és 3 férfival, akik takarókat, ételt és meleg ruhákat vittek. Szállító kocsit hoztak a lányok városba viteléhez. De mielőtt elmentek, Nessa kért egy pillanatot. Utoljára visszament a barlangba. A tűzhelyre nézett, ahol az ételeiket főzték,
Az emelvényre, ahol egymáshoz bújvaludtak a melegért, a rajzokra, amiket Ren a falra készített, két kis alak az ősi jelek mellett állva. A történetük rétegződött mindenki más története fölé, aki előttük járt. Kinyújtotta a kezét, és megérintette a hideg követ. Köszönöm! Suttogta. Aztán megfordult, és kisétált a tavaszi napsütésbe. És 94 nap után először nem nézett vissza a barlangra, hogy megbizonyosodjon róla, hogy még ott van. Nem volt rá szüksége. Magában hordozta mindazt, amit adott neki. De amit Nessa még nem tudott, amit nem is sejthetett. Ahogy a kocsi vitte őket le a hegyről Darby felé és az élet felé, ami ott várta őket, az volt, hogy a vadon túlélése volt a könnyű rész. A város nehezebb lesz. Az emberek nehezebbek lesznek. És a nő, aki éppen most ölelte magához, miközben sírt. A nő, aki azt mondta, hogy megérti. A nő, akinek a szeme annyi kedvességgel volt tele, hogy Nessa majdnem elhitte. Az a nő titkot tartott. Titkot Nessa szüleiről, arról az éjszakáról, amikor meghaltak. Arról, amit Marlene tudott és nem mondott ki, és 2 hosszú éve csendben hordozott. A hegy próbára tett Nessa testét. A város valami sokkal törékenyebbet fog próbára tenni. Képességét a bizalomra. A hír úgy terjedt Darban, mint a tűzvész a száraz fűben. 2 túlélő lány, akik egy télen egy barlangban éltek. Mire a kocsi a város szélére ért, tömeg gyűlt össze a főutca mentén. Emberek bámultak a tornaszokról és az üzletek kirakataiből. Kézbe temetve suttogtak. Mutogattak a 2 vékony alakra, akik egymáshoz húzódtak a kocsi hátuljában, csédrusz illatú gyapjú takarókba és valaki más házának illatú takarókba csavarva. Nessa átkarolt a Rent, és egyenesen előre nézett. Ghost a kocsi mellett sétált, sápadt szemei minden arcot pásztáztak. Alacsony morogás vibrált a mellkasában, amikor valaki túl közel lépett. A suttogás még azelőtt elkezdődött, hogy a kerekek megálltak volna. Lorna Maddox volt az első, aki elég hangosan beszélt ahhoz, hogy mások is meghallják. A vegyeszbolt előtt állt, karbatett kézzel, a kocsit úgy figyelte, ahogy egy nő egy kóborkutyát figyel, amely túl közel merészkedik a kertjéhez. 2 gyermek, akik egy montanai telet éltek túl egy barlangban, mondta, megrázva a fejét. Lehetetlen. Valakinek segítenie kellett őket. Valami vándor, aki az erdőben élt. Az úr tudja, mi történt ott igazán. Lorna Maddox 5-8 éves volt. A városi tanácsos felesége, az egyházi asszonyok bizottságának vezetője, minden jótékonyság, gyűjtés, minden sütivásár, minden fontos közösségi döntés elnöke. Egész életében Derbyben élt, és megértett valamit a kisvárosokról, amit az ujjak szoszem. A rend minden volt. A rutin biztonságot jelentett. A jövevények, különösen a furcsa történetű jövevények, pedig mindkettőre veszélyt jelentettek. Szavai estére elérték a város felé. Másnap reggelre olyasmivé keményedtek, ami majdnem ténynek tűnt. A szerif, egy kövér ember, Vernon Hesselnek hívták. A lányokat a városházára vitte kihallgatásra. Udvarias volt. Vizet és szendvicseket kínált nekik. De a kérdéseiben élesség volt, óvatos szkepticizmus, mint a hazugságon akarta volna őket kapni, amit még nem mondtak el. Senki sem él túl egy telet egy barlangban, mondta. Nem egyedül, nem gyerekek. Nessa a szemébe nézett. Mi megtettük. A város Arvasa, egy vékony, precíz férfi, Edmund Fairchild vizsgálta meg őket ezután. Ellenőrizte a hőmérsékletüket, meghallgatta a szívüket, megvizsgálta az ujjaikat és a lábujjaikat fagyási sérülésre. Nem volt semmi. Lassan megrázta a fejét, és azt mondta, nem tudja megmagyarázni. Orvosi szempontból. Mondta, ez nem lehetett lehetséges. Csak a kalória szükséglet, a kitettség kockázata, a pszichológiai megterhelés. Nessa nem mondott semmit. Cordell házában megtanulta, hogy magyarázkodni azoknak, akik már eldöntötték, hogy nem hisznek neked. Csak a levegőt pazarolja. De nem mindenki volt szkeptikus Darbyban, és nem mindenki volt kedvetlen. Marlene Calder minden nap meglátogatta őket. Élelmet, könyveket, apró ajándékokat hozott Rennek, színes ceruzákat és rajzpapírt, valamint egy plüssnyulat hiányzó füllel, ami szerinte az ő lánykorából való volt. Ren csendes, nagy szemű hálával fogadott mindent.
Marlene rajzolt képeket. Marlene a tűz mellett. Marlene Ghost pórázát tartva. Marlene nevetett valamin, amit Ren mondott. A rajzok ismét tele voltak színnel. Ez önmagában is fontos dolgot mondott el Nessának. Harlan Calder órákat töltött azzal, hogy Nessával beszélgetett a vadonról. Valódi kérdéseket tett fel, és válaszait olyan fókuszált figyelemmel hallgatta, amit csak a nagymamájától kapott. Nem beszélt le alacsonyítóan. Nem kezelte túlélését kíváncsiságként vagy trükként. Teljesítményiként kezelte, és ez a kis különbség többet jelentett Nessának, mint amennyit el tudott volna mondani. Aztán, az érkezésük utáni harmadik napon, egy férfi jelent meg a panzióban, ahol laktak. Idős, 70-es éveiben járó, fehér szakállú, szorosan az állához vágva. Faragott fa bottal járt, de a készfogása elég erős volt ahhoz, hogy Nessa új percei fájjanak. Silas Brennan volt a neve. Megkérdezte. Megtalálta a bádogdobozt a barlangban. Nessa szíve megugrott. Bólintott. Silas elmosodott, és a mosoly megváltoztatta az egész arcát, az időjárás dúlta körül melegvé és élettel teli arcá változtatva. Az apám naplója volt, mondta Edmund Brennan. Nala napot töltött abban a barlangban agdir tászon kengneben. Mindig azon gondolkodtam, hogy más is megtalálja-e. Hisztek nekünk? Kérdezte Nessa. Silas olyan szemekkel nézett rá, amelyek több montanai telet láttak, mint bárki más Darbyban. Az apám túlélte azt a barlangot, mondta. Minden évben mesélt róla, amíg meg nem halt. Tudom, mi lehetséges, ha tudásod és akaratod van. Szünetelt. És tudom, mit tesz az a barlang valakért, aki tiszteli. Aztán a hangja megpuhult, odahajolt a botjára támaszkodva. Van még valamit, amit tudnod kell. Azt mondta, apám és a nagypapád közeli barátok voltak. Ugyanabban az évben Hurricane-kétben jöttek Montanába. Két fiatalember Norvégiából, akik ugyanazt az álmot kergették. Apám prémvadász lett, a nagypapád bányász, de egész életükben szoros kapcsolatban maradtak. Apám mutatta be a nagypapádat a nagymamádnak az egyházi összejövetelen Derbyben. Edmund Brennan nélkül nem lenne Astrid és Eric Hollis, nem lenne a farm, és nem lennél te sem. Nessa bámulta. A barlang, a napló, az életét megmentő tudás. Nem volt véletlen, nem szent szerencse volt. Egy fél évszázadra visszanyúló szál volt, ami összekötött két családot ugyanazon a hegyen, ugyanazon a telelen, ugyanazon a makacs elutasításon keresztül, hogy meghalljanak. Silas a kabátjában nyúlt, és kivett egy kis bőrtasakot. Magok, mondta. Zöldségek a nagymamád farmjára, amikor visszamész. Nessa torkában elszorult. Elkezdte mondani, hogy talán nem tudnak visszamenni. Silas felemelte a kezét. Azt mondta, hallott a nagynényükről. Azt mondta, a sheriff utána jár az ügynek. Azt mondta, ne aggódjon olyan dolgok miatt, amiket intéznek. Aztán bemutatta a csendben mögötte álló fiatalembert. Ő az Cam, mondta. Coulter. Coulter Brennan a 20-as évei végén járt, magas volt, csendes. Apai nagyapjának erős állkapcsa volt, de lágyabb szemei, barnák, míg Silaséi szürkék voltak. Asztalosként és önkéntes erdőőrként dolgozott. A kalapját a kezében tartotta, és bólintott Nessára, és azt mondta, jó, hogy találkozott vele. Ez volt minden 4 szó. De úgy mondta, mintha mindenkire értette volna. Aztán Ghost kibújt Nessa lábai mögül. Coulter megdermett. Hosszú pillanatig farkaskutyát bámulta. Aztán lassan egy térdre ereszkedett. Javab mangrahatha, ahogy egy állat körül mozogsz, amit nem akarsz megijeszteni. Kinyújtotta a kezét, és elsimította a farkaskutya nyakát borító kócsos szőrt. Az ujjai megtalálták a bőrnyakörvet. Addig fordította, amíg a vészett betűk felfelé nem mutattak. Brennan Coulter felnézett a nagyapjára. Az arca megváltozott. A csendes nyugalom eltűnt, helyette valami nyers és őrizetlen volt. Nagypapa mondta, ez Ranger, ez a te kutyád. Silas botjának markolata remegett a kezében, óvatosan leereszkedett és kinyújtotta a kezét. Ghost megzagol az ujját. Aztán a farkasztja farka lassan, majd egyre erősebben csóválni kezdett. Egész teste vele együtt hintázott. A fejét
Silas tenyerének nyomta, és mély hangot adott ki a torkában, ami nem volt egészen nyűszítés és nem egészen ugatás. Az elismerés hangja volt. Silas szeme nedves volt. Felnézett Nessára. Kölyök-korom óta neveltem, mondta. Rangernek hívtam. 2 télen ezelőtt szelszalad egy viharban. Hónapokig keresztem. Azt hittem, meghalt. A farkaszkutya füle mögé kapart. Az állat a kezébe hajolt, félig legszukott szemekkel. Visszatalált a barlangba, mondta Silas lágyan. Ugyanabba a barlangba, ahol apám túlélte. Ugyanabba a barlangba, ahová kölyökkoromban követett, amikor felmentem apám naplóját olvasni. Hazament az egyetlen otthona, amit ismert az enyémen kívül. Nessa Hostra Rangere nézett, az állatra, amelyik a téli legrosszabb viharban belépett a barlangjukba, és ott maradt, aki melegen tartotta rend a láza alatt, aki minden egyes éjjel közéjük állt a húga és a sötétség közé. Nem véletlenül talált meg minket, mondta. Nem, egyezett bele Silas. Nem hiszem, hogy véletlenül. Nessa ezután alig nézett Colter. Nem volt az az ember, aki megbízott azokban, akiket nem ismert. Ezt a lekét Cordell Pratt házában tanulta meg, és úgy véste magába, ahogy Edmund Brennan a barlang falába véste a feljegyzéseit, elég mélyen ahhoz, hogy semmi se tudja elmosni. A következő hetekben Nessa és rennyugtalan rutint alakítottak ki. A vendég látsz volt, az étel bőséges, és hónapok óta először aludtak igazi ágyban. De Darby nem az hely volt, ami könnyen elfogadta a jövevényeket, és Lorna Maddox gondoskodott róla. Lorna nem kiabált, nem vádaszkodott nyilvánosan. Úgy működött, mint az időjárás. Lassan és szüntelenül, és olyan irányból, amit nem figyeltél. Beszélt a papival a lányok által leírt szokatlan túlélési módszerekről. Szinte pogány, sugallta. Megemlítette a boltos feleségének, hogy senki sem tudja igazán, honnan származnak ezek a gyerekek, és milyen emberek voltak a szüleik. A templomi bizottságnak megjegyezte, hogy Marlene Calder milyen furcsán ragaszkodik 2 idegenhez. És ez nem egy kicsit furcsa egy olyan nőnek, aki az év nagy részében magányos volt. Egyenként az ajtók, amelyek kinyílhattak volna, zárva maradtak. Az a tanárnő, aki felajánlotta, hogy korrepetálja rend, hirtelen tele lett az órarendje. Enné, aki a vendégházat vezette, az étkezőasztal helyett az ajtaja elé kezd tenni a reggeliüket. Apró változások, szinte láthatatlanok, de Nessa mindeniket érezte, ahogy a szelet szélváltozását érzed, mielőtt meglátod a felhőket. Nem mondott Schmidt róla? Többet túlélt, mint a hideg vállák és a zárt ajtók, de figyelte, ahogy Ren is észreveszi. Figyelte, ahogy húga ragyogása egy árnyalattal, majd egy másikkal halványul, és valami kemény és forró kezdett épülni a melkasában. Eközben Cordell Pratt ügyében a nyomozás haladt előre. Lassan Marlene maga vezetett Missolaba, kopogott az ajtókon. Olyan kérdéseket tett fel, amikre a szerif nem gondolt. Megtalálta a takarmányi boltos gazdáját, aki emlékezett Cordellre, aki távoli hegyi utakat kérdezett, ahova senki sem jár. Megtalálta az özvegyet, aki látta a szekér távozni a városból 3 utasszal, és egy utasszal visszatérni. Cordell dolgozószobájában, egy zárható fiókban egy levelet talált egy ügyvédnek. Keltezése 2 nappal a lányok eltűnése előtt. A levélben arról érdeklődött, hogyan lehetne eladni a kiskorú gyermekek tulajdonát, akik már nem voltak az ő gondozásában. Marlene mindent elhagyt Sheriff Haskellhez. Szétterítette az asztalán, mint egy bírósági bizonyítékot. Mondd el újra, mondta, hogy azok a lányok elszöktek. A sheriff hosszú pillanatig bámulta a papírokat. Aztán nyúlt a kalapjáért. Azokban a hetekben Nessa 2-szer is meglátogatta a farmot. A bíróság engedélyezte neki, hogy Harlan kíséretében felügyelt látogatásokat tegyen. A ház poros és csendes volt, de a szerkezet stabil volt. A mezők elvadultak a gyomoktól, de a talaj sötét és gazdag volt. Kost végig szaladt a szobákon, minden sarkot megszagolva, farkat csóválva először azóta, hogy elhagyták a barlangot. A második látogatáson ott volt Colter Brennan. Kérés nélkül jött. 3 kerítésoszlopot cserélt, amelyek télen elrohadtak. Csendben dolgozott.
Az új oszlopokat egyenletes ütésekkel verte a földbe. Amikor Nessa kijött a tornácra, megállt, és a kezének hátuljával megtörölte a homlokát. A nagyapám kért, hogy nézzem meg a kerítést, mondta. Nem akarta, hogy a szarvasok bejussanak a kertbe, mielőtt esélyed lenne ültetni. Nessa a tornácon állt, és nézte, ahogy dolgozik. Nem köszönte meg. Nem tudta, hogyan köszönjön meg valamit, amit nem kérdem, de nem is kérte, hogy távozzon. És amikor Ren átrohant a udvaron, megrántotta az ujját, és megkérdezte, hogy nézze meg egy madárfészket, amit a pajtában talált, Coulter letette az eszközeit, és habozás nélkül követte. Nessa nézte, ahogy együtt sétálnak az udvaron, Ren csevegve. Coulter fejét kisé oldalra döntve hallgatott, Ghost közöttük botladozott. Valami megfordult a melkasában. Lenyele. Aznap este, vissza a vendégházban, Nessa a nagymamája szobájában talált valamit, amit korábbi látogatásai során elmulasztott. Egy fa doboz az ágy alatt. Benne levelek több tucat, mindegyik Astrid gondos kézírásával. Néhány feladva és bélyegzett, de soha nem postázott, néhány félig kész, és az alján lévő Nessa lélegzetét megállító levél. Marlene Caldernek volt címezve. Astrid halála előtt hulimhétel kelt. Ha velem történik valami, állt a levélben, kérlek, keresd meg a lányaimat. Félek attól, amit Cordell fog tenni, ügyvédekhez írt. Kérdéseket tett fel a farmról. Nem bízom benne. Nincs kire számítanom. Tudod, mi történt? Te is viseled. Kérlek, ne hagyd, hogy unokáim fizessenek a csendünkért. Nessa hányszor olvaszta el. Minden alkalommal erőszebben ütöttek a szavak. Tudod, mi történt? Te is viseled. A mi csendünk. Hosszú ideig nézte a levelet. Az ablakon kívül. A nap lenyugodott a hegyek mögött, és a szobában a fény régi aranyszínűvé vált. Ghost a lábánál feküdt. Ren aludt a mellette lévő szobában. Minden csendes volt. De Nessa melkasában valami kezdett megrepedni. Egyik törésvonal futott át valaminek az alapozásán, amit épített, anélkül, hogy észrevette volna. Hitte Marlene-ben. Abban az elképzelésben, hogy valaki ezen a világon törődhet vele anélkül, hogy valamit vissza akarna kapni. A mi csendünk. Milyen csend? Mit tudott Marlene? Nem aludt azon az éjszakán. A sötétben feküdt a levéllel a melkasára szorítva, és hallgatta Ren lélegzetét, és próbálta meggyőzni magát, hogy van egy ártatlan magyarázat. Hog a savák nem azt jelentik, amit jelenteni látszanak, hogy az a nő, aki megtalálta őket a hegyekben, és tartotta a Rent, amíg sírt, és minden nap ételt hozott nekik, nem rejtegetett valami szörnyűséget. De Nessa Holcis egy olyan lány volt, aki mindent figyelt és mindent megjegyzett, és már tudta a választ. 3 nappal később gyalog ment, Marlene házához a város déli részén. Kora délután volt, 3 nép ellátmányért ment. A ház kicsi és rendezett volt, a kerítés mentén kerttel és egy portikus hintával, ami szélben nyikorgott. Marlene kinyitotta az ajtót, és elmosolyodott, amikor meglátta Nessát. A mosoly elhalványult, amikor meglátta, mit tart Nessa. Nessa a levelet az asztalra tette közéjük. Marlene ránézett. Az arca elszíneződött. Lassan leült a faszékre, mintha a lábai elfelejtették volna, hogyan tartsák őt. Ismert a nagymamámat, mondta Nessa. A hangja lapos volt, kontrollált. Az a hang, amit akkor használt, amikor nagyon próbált semmit sem érezni. Marlene becsukta a szemét. Igen, ismerted halála előtt. Látogattad. Írt neked. Igen. Akkor mondd el, mit jelent ez. Mondd el, mit tudsz. Mondd el, mi történt. Marlene kinyitotta a szemét. Nedves voltak. A kezei remegtek az asztalon, az ujjak olyan szorosan összefonva, hogy az ízületek kifehéredtek. Nessára nézett, és hosszú pillanatig egyikük sem beszélt. A konyhai óra ketyegett a falon. Ghost ült Nessa lábánál, fülei előreálltak, figyelt. Aztán Marlene beszélni kezdett. Elmondta Nessának, hogy 6 éve ismerte Astridet, a város templomában találkoztak. Astrid a hegyi farmon élt, és Marlene vett 3 üveg vörös áfonya lekvárt, és 2 órán át beszélgettek semmi fontosról és mindenről, ami számít. Barátok lettek, valószínűtlenek. Astrid, a norvég bevándorló, aki egyedül élt egy hegyi farmon. Marlene,
a háborús nővér, aki éjszakai rémálmokkal tért haza a csendes óceánról, amelyeket soha nem beszélt el, és egy férj, aki kérdezés nélkül megértette. Aztán Marlene elmondott valamit, ami mindent megváltoztatott. Én voltam ott azon az éjszakán, amikor a szüleid haltak. A szavak kövekként hullottak a konyhába, egy csendes vízbe. Nessa érezte, ahogy a teste merevvé válik, az ujjai ökölbe szorultak a szoknyáján. Marlene tovább beszélt. A hangja alacsony és bizonytalan volt, de nem állt meg. Az ősszel nagy eső volt. A Hollis Farm feletti hegy instabil volt hetek óta. A megyei földmérő jelentést nyújtott be, amely földcsúszamlás veszélyre figyelmeztetett az északi gerincen. A jelentést a városi tanácsnak küldték. A tanács figyelmeztetést adott ki az érintett területen élő lakosoknak. Marlene megállt. Laposan a tenyerét az asztalra helyezte. A jelentés Harlan asztalára került. Akkor részmunkaidőben dolgozott a megyének. Magas prioritásúként jelölte meg. Felterjesztette a tanácsi irodára, és ott hevert egy asztalon tengdeg napig. Mert az adott körzetért felelős tanácstag üzleti úton volt, és a felesége, Lorna Maddox, aki az ő levelezését kezelte, amíg ő utazott, úgy döntött, a jelentés nem sürgős elég ahhoz, hogy továbbítsa. Nessa érezte, ahogy megdől a szoba. A földcsúszamlás kedéllyel jött. Marlene azt mondta, a szüleid otthon voltak. Astrid azon az estén látogatott meg engem. Hazafelé indult volna azon az éjjel, de olyan hevesen esett az eső, hogy rávettem maradjon. Maradt, és a lánya és a veje meghalt 1000 tonna sár és kő alatt, miközben ő az én konyhámban ült teázva. Marlene hangja megtört, a kezét a szájára szorította. Könnyek folytak végig az arcán. Miattam maradt életben, suttogta Marlene. És meghaltak, mert egy papír heded napig rossz asztalon hever. És tudtam. Harlan mesélt a jelentésről. Elmondta, hogy elküldték a tanácshoz. A földszuszamlás után összeraktam a darabokat. Tudtam, hogy Lorna Maddox kezében volt a figyelmeztetés, és nem továbbította. Tudtam, és nem mondtam semmit. Miért? kérdezte Nessa. A hangja nem hasonlított a sajátjára. Úgy hangzott, mint valami nagyon távolról jövő. Marlene ránézett, mert féltem, mondta. Lorna férje irányítja a megye munkahelyének felét. Haron elveszítette volna a pozícióját. Elveszítettük volna a házunkat, és a nagymamád megkért, hogy ne tegyem. Azt mondta, nem hozná vissza őket. Azt mondta, a gyász elég enélkül, hogy egy háborút is hozzáadjak, amivel nincs erőm megküzdeni. Tehát csendben maradtam, és a csend azóta is felemészt. Elnyúlt az asztal fölött Nessa keze felé. Nessa elrántotta. A mozdulat éles és hirtelen volt, és Marlene úgy megugrott, mintha megütötték volna. Tudtad, mondta Nessa. Tudtad, mi történt a szüleimmel. Tudtad, hogy Lorna Maddox meg tudta volna akadályozni. Tudtál mindent, és rám mosolyogtál, és ennivalót hoztál, és hagytad, hogy bízzak benned, és soha nem mondtál egy szót sem. A hangja most emelkedett. Az önkontroll repedezett. Alatta valami hatalmas, sötét és ősi volt. Ugyanaz, amit Cordell dolgozószobájában érzett, amikor megtalálta az ügyvéd levelét. Ugyanaz az árulás, ugyanaz a gyomorforgató zuhanás, más ársz, ugyanaz az esés. Pont olyan vagy, mint ő, mondta Nessa. Pont olyan, mint Cordell. Csak kevesebb bűntudatot akarsz érezni. Marlene megrázta a fejét. Ez nem igaz. Mindenki hazudik nekem, mondta Nessa. Mindenki azt mondja, hogy törődik velem, és aztán rájövök. Mit akarnak valójában? Cordell akarta a farmot. Te bocsánatot akarsz. Egyikőtök sem akart engem. Felállt olyan gyorsan, hogy a szék felborult és a padlóhoz csapódott. Ghost azonnal felugrott, fülei laposan a fejéhez szimulva. Nessa és Marlene között nézett, mintha azon gondolkodna, hol van a veszély. Nessa az ajtóhoz sétált. Marlene a nevén szólította. Nessa nem fordult visszaindult a panzióba az utolsó délutáni fényben. A hegyek feketén rajzolódtak ki egy égbolton, amely narancsról lilára változott. Hallotta a patakot valahol a sötétben a főút alatt csörögni. Hallotta a saját lélegzetvételét durva és lihegő. Valaki lélegzetvételét, aki nagyon próbál nem sikoltozni. Bezárta a szoba ajtaját.
Leült az ágyra, Ren a Brennan házban rajzolt Silusszal, biztonságban az esztére. Nessa egyedül volt. Ghost nem követte. Amikor elhagyta Marlene házát, a farkas kutya maradt. Marlene lábához állt, és nézte. Ahogy Nessa elmegi, és nem mozdult. Ez a kis árulás mélyebben vágott, mint bármisa. Az állat, akit etetett, és menedéket adott neki, akiben megbízott húga életével kapcsolatban, valaki mást választott. Ahogy mindenki mindig valaki mást választott. Ahogy Cordell a pénzt választotta a család helyett. Ahogy Lorna Maddox a kényelmet választotta 2 élet helyett. Ahogy Marlene a csendet választotta az igazság helyett. Nessa a szőtét szobában ült, és Darbyba érkezése óta először akart elmenni. Be akart csomagolni, magával akarta vinni Rent, el akarta hagyni ezt a várost, és soha többé nem visszatérni. Hagyja a farmot rohadni. Hagyja mindannyiukat rohadni. Túlélte a hegyet. Bármit túlélhet. Nem volt szüksége senkire, de még ahogy gondolta is. Tudta, hogy ez nem igaz. Szüksége volt valakire. Rennek szükség volt valakire. Ez volt a Cabda. Falak építettél elég vastagon ahhoz, hogy megállítsd a szelet, a havat és a hideget, de nem építhettél elég vastag falat ahhoz, hogy megállítsd a más emberek iránti szükségletedet. És abban a pillanatban, amikor abba hagytad a falak építését, abban a pillanatban tudtak bántani. 2 nap telt el. Nessa kerülte Marlent, kerülte Coltot, került mindenkit, kivéve Rent, aki zavart, aggódó szemekkel nézett rá, és megkérdezte, miért nem látogathatják meg többé Marlene-t. Nessa azt mondta, most nem tudják. A második este Ren egy papírlappal jött hozzá. A Silus házában rajzolt valamit. Egy kép volt Marlene-ről, aki egyedül ült egy konyhaasztalnál. A fejét a kezébe temette, és alatta Ren gondos, 6 éves kézírásával ez állt. Minden éjjel sír, mint te a barlangban. Nessa sokáig bámulta a rajzot, aztán jött a vihar. Nem az a lasz építkezés, ami napokat adott a felkészülésre, egy gyors, erőszakos vihar, amely úgy pottyant le a hegyekből, mint egy ököl. A szél zsindelyeket tépett le a háztetőkről. Az eső elárasztotta az alsó utcákat. És a Calder birtokon, a város déli végén az öreg istálló összeomlott egy ledölt fenyőfa súlya alatt. Harlon bent volt. Kijutott, de eltörött a karja, és a bordái megrepedtek, az állatok szétszórodtak, a kerítés ledőlt. És Marlene egyedül próbálta kezelni mindezt a zuhogó esőben. Nessa a panziós tulajdonostól hallott róla. Az ablaknál állt, nézte a vihart, és egyszer 2 dolgot érzett. A vonzást megy, és a taszítást, hogy maradjon. A régi reflex, amely azt mondta, ne bízz senkiben. És az újabb, csendesebb hang, amely azt mondta, ez így néz ki, amikor valakinek segítségre van szüksége, ahogy neked volt szükséged segítségre. Felvette a kabátját, és kiment az esőbe. Nem kopogott. Átment a törött kapun, át a sáros udvaron, és elkezdte kiemelni a kerítésoszlopokat a vízből. Marlene a ház oldaláról jött ki, meglátta őt, és megállt. Az eső mindkettőjük arcán folyt le. Egyikük sem beszélt. Nem volt mit mondani, amit a munka nem mondott volna el jobban. Együtt javították meg a kerítést a sötétben. Összegyűjtötték a csirkéket. Lehúzták a ledölt ágat az istálló tetejéről. Nessa kezei nyersek és véreztek, és nem törődött vele. Amikor végeztek, az udvaron álltak, átázva, lihegve. Marlene kimondta a nevét, csak a nevét, Nessa. Semmi mást. Nessa nem válaszolte, nem is ment el. Másnap reggel megtudta, mit tett Lorna Maddox, amíg a vihar tombolott. Lorna fellebbezést nyújtott be a megyei bírósághoz. Sürgős felülvizsgálatot kérve a Calder gámsági kérelem ügyében. A fellebbezés azzal érvelt, hogy Marlene Calder korábbi kapcsolatban állt az elhunyt Astrid Hollisszal, és ismerte a Hollis család halálával kapcsolatos körülményeket, ezért méltatlan a gyámként való szolgálatra. Ha a fellebbezés sikeres lenne, Nessa és Ren kikerülne Marlene gondozásából, és külön állami árvaházba kerülnének. A fellebbezésen 4 egyházi bizottsági tag aláírása szerepelt. Lorna ezeket a vihar idején gyűjtötte össze, házról házra járt, miközben az orkán ordított, és az eső oldalirányban csapódott az utcákon, miközben Marlene húzta ki férjét egy összeomlott istállóból.
miközben Nessa a sötétben kerítésoszlopokat emelt. Nessa a szerif irodájában olvasta fellebbezést. A keze nyugodt volt, az arca mozdulatlan, de belül valami elmozdult. Nem a bizalom felé. Még nem. Valami keményebb, mint a bizalom, és veszélyesebb egy döntés felé. Egész életében mások cselekedeteinek volt kitéve. Cordell cselekedett rajta. A vadon cselekedett rajta. Lorna Maddox most cselekedett rajta, és minden alkalommal Nessa válasza ugyanaz volt. Túlélés, kitartás, falak építése, tűzégve tartása, és várni, hogy a vihar elvonuljon. De egész viharok nem vonulnak el. Egyes viharokat olyan emberek keltenek, akik addig fogják kelteni őket, amíg valaki az útjukban nem áll, és azt nem mondja, elég. Nessa letette a fellebezést a sheriff asztalára. Vernon Haskellre nézett, és megkérdezte, mikorra van kitűzve a tárgyalás. Pénteken, mondta a sheriff 7 nap múlva. Nessa egyszer bólintott. Aztán kilépett az irodából a halvány reggeli fénybe, és elkezdte felkészülni egy másfajta túlélésre. A tárgyalást a városházán tartották egy péntek reggel áprilisban. A terem kicsi és egyszerű volt. Fapadok egy asztal elől, ahol a megyei bíró ült a fellebezéssel előtte. Az egyik fal mentén ablakok engedték be a halvány tavaszi fényt, ami mindent fakónak és fáradtnak látszott. Lorna Maddox az első sorban ült. A legjobb ruháját viselte, és a templomi arcát azt, amelyik aggodalmat, polgári kötelességet és abszolút bizonyosságot közvetített arról, hogy a helyes dolgot teszi. Mögötte ült a 4 nő, akik aláírták a fellebbezést. Előre néztek, a kezüket az ölükben összekulcsolva tartották. Marlene a terem másik oldalán ült. Harlon mellett volt eltörött karja szalagba, megrepett, bordáit inge alatt leragasztva. Ragaszkodott hozzá, hogy eljöjjön. Felállt és mozdulatlanul ült, ahogy az ő generációjának férfiai ültek, ha fájdalmuk volt, és nem mutatták ki. Marlene arca nyugodt volt, de a kezei remegtek az ölében. Nessa az utolsó sorban ült Ren mellett. Ren a rajzfüzetét pajsként tartotta a mellkasán. Ghost feküdt a lábuknál, az orra a mancsán, sápadt szeme minden belépő szemét figyelt a teremben. A bíró megnyitotta a tárgyalást. Felolvasta a fellebezést. A nyelv gontos és pusztító volt. Az állította, hogy Marlene Calder korábbi kapcsolatban az elhunyt Astrid Hollisszal, hogy tudomása volt a Nessa szüleinek halálával kapcsolatos körülményekről, hogy ezt az én gyámsági kérelme során, és hogy ez az elhallgatás alapvető bizalmatlanságot mutat, amely összeegyeztethetetlen a kiskorú gyermekek gondozásának felelősségével. Lorna volt az első, akit felszólaltak. Felállt, elegyengedte a ruháját, és magabiztosan, mint aki 100 ülést vezetett, és mindet megnyerte, a bíróhoz szólt. Mély aggodalmát fejezte ki a gyermekek jóléte miatt. Dicsérte a közösség nagylelkűségét a lányok belefogadásában. Elismerte túlélésük csodálatos természetét. De megkérdőjelezte, hogy vajon az ő érdekükben áll-e, ha titkokra épült otthonba helyezik őket. A lányoknak stabilitásra van szükségük, mondta. Őszinteségre van szükségük. Egy felnőtt már cserben hagyta őket, aki a saját érdekeit helyezte eléjük. Azt kérem ettől a bíróságtól, hogy biztosítsa, hogy ez ne történjen meg újra. Leült. A teremben csend volt. Többen a hátsó sorokban bólintottak. A bíró Marlene-re nézett. Megkérdezte, válaszolni kíván-e. Marlene elkezdett felállni, de mielőtt megszólalhatott volna, Nessa már fel is állt. A terem megfordult. Minden fej, minden pár szem. Egy 15 éves lány egy kölcsönruhában, a megyei tárgyalás utolsó sorában, egy farkaskutyával a lába mellett, és 7 éves húgával, aki a kezét szorongatja. A bíró megvizsgálta. Megkérdezte, kíván-e a bírósághoz szólni. Nessa igenlően válaszolt. Azt mondta neki, jöjjön előre. A szoba elejére ment. Nem sietett, nem nézett Lorna Maddoxra. A bíróra nézett. Egy fáradt, 60-as éveiben járó férfi, aki valószínűleg 1000 fellebezést hallott, és többségüket elfelejtette. Elmondta a nevét. Elmondta, hogy 15 éves. Elmondta, hogy 5 hónappal ezelőtt a nagynénye behoztat és húgát a Bitterroot hegységbe,
és egy hóval borított tisztáson hagyta őket 2 darab kenyérrel és egy fél üveg vízzel, majd elhajtott. Elmondta a barlangot, a Hatomsgiros szélfalat, amit azért épített. Mert a nagymamája tanított neki, hogy ez szög fogja be a legtöbb holt levegőt. Az alvó platformot, a csapdákat és a tüzet, amit 14 napig éget egy rézöngyújtóval, ami a nagyapja után maradt Norvégiában. Szellemekről mesélt, akik viharban jelentek meg, és ott is maradtak. A húgalázáról, a csontlevesről és a 9 napos hóviharról, ami 67 ember életét követelte 4 megyében. Mindezeket csendes, egyenletsz hangon mondta el. Könnyek nélkül, dráma nélkül. Csak tények, amiket egymás után rakott le, mint köveket egy falba. Aztán megálltál. Vett egy levegőt. Tudom, mit írt Mrs. Maddox abba a kérvénybe. Azt mondta, Marlene hívta őt, titkot tartott. Igaza van. Marlene ismerte a nagymamámat. Tudott dolgokat arról, hogyan haltak meg a szüleim. Nem mondta el nekem. Nessa szünetet tartott. A szoba teljesen csendes volt. Amikor rájöttem, mérges voltam, mondta, annyira mérges voltam, hogy nem láttam tisztán. Mert minden felnőtt, akinek gondoskodnia kellett volna rólam, hazudott nekem. A nagynéném hazudott. Ránk mosolygott és ruhákat vett nekünk. Aztán pedig bevezetett minket a hegyekbe, hogy meghalljunk. Tehát amikor rájöttem, hogy Marlene valamit eltitkolt előlem, azt hittem, ő is ugyanolyan. Azt hittem, mindenki ugyanolyan. Azt hittem, a bizalom csak egy másik szó a pillanatra, mielőtt valaki bántani fog. Marlene nézett, életében először. Marlene arca nedves volt, a keze még mindig remegett. De tévedtem, mondta Nessa. A nagynéném azért hazudott, hogy elvegyen tőlünk valamit. Marlene azért hazudott, mert félt, hogy elveszít valamit. Nem ugyanaz. A nagymamám már régen megbocsátott neki. Beleírta a naplójába. Beleírta, hogy Marlene rosszabbul hordozta a bűntudatot, mint bárki más, és hogy megbüntetni őt olyan lenne, mintha valakit azért büntetnénk meg, mert ember. A bíróhoz fordult. 15 éves vagyok. Nincsenek sülim. Nincs családom, kivéve a húgomat, egy farkaskutyát és egy nőt, aki egyedül vezette el Missoulaba, és kopogott az ajtókon, amíg nem találta a bizonyítékot arra, hogy a nagynénénk meg akart minket ölni. Egy nőt, aki egy sziklán ült egy barlang előtt, és azt mondta, nem akarja, hogy többé egyedül legyünk. Egy nőt, aki hibázott és hordozta őket, és elmondta az igazságot, amikor kérdeztem, még akkor is, ha tudta, hogy soha nem fogom megbocsátani neki. A hangja egyenletes volt. A szeme száraz. De valami megváltozott a szobában. Maga a levegő is másnak tűnt, nehezebbnek, őszintébbnek. Nem azt kérem ettől a bíróságtól, hogy úgy tegyen, mintha Marlene Calder tökéletes lenne, mondta Nessa. Azt kérem ettől a bíróságtól, hogy értse meg, tökéletes emberek nem léteznek. A nagymamám sem volt tökéletes. Ő is tartott titkokat, de tudással, szeretettel és makacsággal életben tartott, és ez elég. Elég az is, hogy Marlene felhívta őt. Lorna Maddoxra nézett, életében először. Lorna arca merevvé vált. A szája vékony csíkba préselődött, de a szeme megváltozott. Valami enyhén megrepett benne, ahogy a jég megrepett tavasszal, amikor az alatta lévő víz elindul. Tudom, hogy fél tőlünk, mondta egyenesen neki. Tudom, hogy az idegenek nehezen fogadhatóak egy ilyen városban. Tudom, hogy azt hiszed, valamit védelmezel, de azt is tudom, hogy egy megyei jelentés a földcsuszamlás kockázatáról hedzen egy napig a férjed asztalán pihen. És tudom, hogy ha valaki továbbította volna azt a jelentést, a szüleim talán még mindig élnének. A szoba elnémult, nem csendes. Némán. Az a fajta csend, aminek súlya és textúrája van, és úgy érzed, soha nem ér véget. Nessa Lorna tekintetét tartotta. Nem emelte fel a hangját, nem mutatott vagy vádolt. Csak ott állt egy lány, aki túlélte a hegyet, és egy nőt nézett, aki az életét arra építette, hogy soha nem kérdőjelezték meg. Nem azért vagyok itt, hogy megbüntesselek ezért, mondta Nessa. Nem azért vagyok itt, hogy bárkit is megbüntesszek. 5 hónapig küzdöttem az életemért, és elfáradtam a küzdelemben. Csak hazamenni szeretnék. Azt akarom, hogy a húgom iskolába járjon.
Azt akarom, hogy elültessem a nagymamám kertjét, és azt akarom, hogy ne féljek attól, hogy a következő kedves ember, akihez szólok, végül hazugsággal fog kiderülni. Szünetet tartott. Tehát azt kérem tőletek, mindannyiótoktól, hogy engedjétek, hogy abba hagyjam a félelmet. Hogy maradhassunk. Visszasétált a helyére. Ren megragadta a kezét, és mindkét kezével szorosan tartotta. Ghost odabújt a lábához. A szoba sokáig némán maradt. A bíró megtisztította a torkát. A kérvényre nézett, Lorna Maddokra nézett, Marlene nézett, a két lányra a hátsó sorban. Aztán elutasította a kérvényt. A gyámsági eljárás a tervezett módon folytatódik. A tárgyalás után a szoba lassan kiürült. Az emberek csendben távoztak. Jawab mang raha tha. Néhányan megnézt Nessát, ahogy elhaladtak mellett, ezúttal nem gyanakodva, hanem valamivel másszal. Valami csendesebbel és nehezebben nevezhetővel. Lorna Maddox volt az utolsó, aki felállt. Összeszedte a papírjait. Az ajtó felé indult. Aztán megállt Nessa Pajamelt. Nem nézett rá közvetlenül. A feje fölötti falra nézett, ahogy az emberek teszik, amikor olyasmit próbálnak mondani, ami többe kerül nekik, mint várták. Nem tudtam, hogy van gyerekük, mondta. A hangja alig volt. Hangosabb egy suttogásnál, amikor az a jelentés az asztalára került. Nem tudtam, hogy vannak gyerekek abban a házban. Aztán kiment. Nessa a folyosón találta Marlent. A falnak támaszkodott, az arcát a kezébe temette. Haron mellett állt, jó karjával átölelve a vállát. Nessa megállt előttük. Marlen felnézett. A szeme piros és duzzadt volt. Ott álltak, egymásra nézve. A folyosó üres volt. A fény egy távoli ablakon jött be, halvány és tiszta. A nagymama már régen megbocsátott neked, mondta Nessa. A hangja először reccent meg az egész reggel. Én is! Marlene olyan hangot adott ki, ami nem volt egészen szó. Elérte Nessát, és ezúttal Nessa nem húzta el magát. Előlépett az ölelésbe, és érezte, ahogy Marlene karjai körül zárják, és érezte a nő egész testének remegését valamitől, amit 2 éve magában tartott. Marlene a hajába súgta. Kislányom, bátor kislányom! Ez volt az első alkalom, hogy valaki így szólította, mióta a nagymamája meghalt. Nessa lehúnyta a szemét, és hagyta magát megölelni. Cordell Pratt kedd reggel tartóztatták le Missolában. A szerif 2 helyettesszel és egy elfogató parancsal érkezett, amely olyan vádakat sorolt, amelyeket Darbban senki sem társított még egy nőhöz, aki bőrkesztyűt viselt és operába járt. Kísérlet emberölésre, elhagyatással, gyermekveszélyeztetés, csalás. Minden tagadott. Azt mondta, a lányok megszöktek. Azt mondta, napokig kereste őket. De a bizonyítékok úgy torottak ellene, mint a tűzifa. A takarmányból tulajdonosa, aki emlékezett rá, hogy távoli utakat kérdezgetett. Az özvegy, aki 3 embert látott elmenni és egyet visszajönni. A levél az ügyvédhez ingatlan eladásáról olyan gyermekek után, akik már nem voltak az ő gondozásában. A kenyér és a víz csomagja, még félig fagyottan, amit se a barlangban őrzött bizonyítékként. A perszécs kevesebb, mint egy hétig tartott. Az esküdtszék 4 percig tanácskozott. Minden vádpontban bűnös. Cordell állt a tárgyalóteremben, arca üres volt, halvány szemei pedig üresek, és nem nézett a 2 lányra, akik a 3. sorban ültek. A bíró Anzehan Enza évre ítélte. Bilincsben vezették el, szó nélkül. Ren közel hajolt Nessához. Biztonságban vagyunk most. Nessa megszorította a kezét. Igen, biztonságban vagyunk. De a biztonság nem volt egy olyan érzés, ami azonnal érkezett. Lassan érkezett az elkövetkező hetekben, ahogy a tavasz érkezett a Bitterroot völgyibe azon az évben. Apró jelekben, csendes változásokban, dolgokban, amiket elmulaszthatsz, ha nem figyelsz. Az első jel Lorna Maddox volt. 3 nappal a tárgyalás után egy kosár jelent meg a panzió tornácán. Nem volt cetli, nem volt név, csak egy kosár, ami tartósítószerrel, friss kenyérrel és egy mézes üveggel volt tele valaki magánméhéséből. Nessa tudta, ki hagyta ott. Felismerte a kosarat bélelő ruhát. Ugyanaz a minta volt, amit Lorna viselt a tárgyaláson. 1 héttel később Lorna megjelent a farmon. Nessa gyomlálta a virágos kertet. Rena Tornacon rajzolt, Rena Tornacon, Ghost pedig egynapos foltban nyelvekint.
Lorna egy pillanatig a kapunál állt, mielőtt Nessa észrevette volna. Egy mappa papírokkal tartott a kezében. A Megei Tanács jóváhagyta a történelmi emlékvédelmi jogot az ingatlanotok számára, mondta Lorna. A hangja merev és formális volt. Egy olyan nő hangja, aki az életét parancsadással töltötte, és most valami újat tett vele. A jog azt jelenti, hogy a földet nem lehet fejleszteni vagy fejlesztőknek eladni. Örökre megvédi a farmot és a környező területet. Nessa letörölte a szennyeződést a kezéről. Lornara nézett. Lorna nem nézett el, bár nyilvánvalóan valami került neki, hogy tárca a tekintetét. Én magam intéztem át a papírokat. A tanácson, mondta Lorna, ez volt a legkevesebb, amit tehettem. E mapát a kapupostára tette, aztán Renre nézett a tornácon. Ren azokat a nagy, komoly szemekkel nézte, amik semmit sem mulasztottak el. Lorna arckifejezése megváltozott. Valami mozgott a gondos masz mögött, amit viszelt, valami régi és nehéz, amit olyan régóta hordozott, hogy barázdákat vájt belé. Jó művész, mondta halkan Lorna. A húgod. Aztán megfordult, és visszasétált az úton. Nem nézett vissza, de lassabban járt, mint kellett volna. És Nessa megértette, hogy néhány bocsánatkérés nem szavakban jön. Azok a dolgok, amiket az emberek tesznek, amikor azt hiszik, senki sem figyel elég szorosan ahhoz, hogy észrevegye. A farm darabonként élet újjá. Silas Brennan magjait április végén vetették a földbe. Nessa úgy dolgozta a talajt, ahogy Astrid tanította neki, lápáttal forgatva, kézzel terve a rögöket érezve, ahogy a sötét föld morszolódik az ujjai között. Az első zöld hajtások májusban jelentek meg. Ren mezitláb szaladva az udvaron, hogy a földre térdepelve megvizsgálja az apró növényeket, mintha személyesen elrendezett csoda. Coltre hétvégék többségén kijött a farmra. Soha nem jelentett be magát. Egyszerűen megjelent a szerszámaival, és elkezdték javítani, amit javítani kellett. Egy lazadeszka a tornácon, egy repett ablakkeret, egy tetőrész, ahol a zsindelyek 2 téli elhanyagolás után felpöndörödtek és szétváltak. Csendben és jól dolgozott, soha nem kért semmit. Soha nem maradt tovább, mint amennyi a munkához szükséges volt. Egy szombat délután, június elején a hátsó tornác egy törött lépcsőfokát cserélte. Nessa kihozott 2 pohár vizet, leült a korlátra, és nézte, ahogy Méri vágja, és a helyére illeszti az új deszkát. A kezei biztosak és lassúak voltak. A fát úgy kezelte, ahogy a nagymamája a kenyértésztát kezelte, türelemmel, a fa tiszteletével. Megkérdezte tőle, miért jön? Nem válaszolt azonnal. Letett a kalapácsot, leült az általa épp épített lépcsőfókra, és a mezőre nézett, ahol Ren botot dobott Gosnak, aki minden alkalommal visszahozta, mintha szent kötelességet teljesítene. A feleségem 3 éve halt meg, mondta. A hangja csendes és egyenletes volt. Hosszú ideig bet volt. Miután elment, abba hagytam a javítást, a építést, mindent, amit a kezemmel csináltam. A nagypapám mondta, hogy kezdjem újra. Azt mondta, a gyász nem ok arra, hogy abba hagy a dolgok alkotását. Azt mondta, a legjobb módja annak, hogy tiszteld azt, akit elvesztettél, az, hogy építs valamit, ami tartós, a kezére nézett. Érdesek, hegesek voltak, és a nap barnította. Azért jövök ide, mert ennek a helynek építésre van szüksége, mondta. És mert a dolgok építése emlékeztet arra, hogy még élek. Nessa ránézett. A mezőre nézett, ahol Ren nevetett Ghoston. A kerítésen túllévő hegyekre nézett, amelyek még júniusban is havasak voltak, hatalmasak, közönyösek és szépek. Valami lazult a melkasában. Egy csomó, amit olyan sokáig tartott szorosan, hogy elfelejtette, hogy ott van. Nem mondott semmit, nem is kellett. A korláton ült, ő pedig a lépcsőn. És nézték, ahogy Ren és Ghost fut a magas fűben a késő délutáni fényben. És a csend köztük nem volt üres, teli volt. A nyár aranyul égett a völgyben. A kert többet termett, mint Nessa várt. Paradikom, báb, tök és fűszernövények, amelyek nagymamája konyhájának illatát árasztották. Marlene heti 3-szor jött a farmra. Tanított Nessának olyan recepteket, amiket Astrid régen azt ott megvéli.
जो अब जवाब मांग रहा था. Barna zajtót, lápos krumpli kenyeret, amit olyan forró lapon sütöttek, hogy a szélei megfeketettek és felkunkorodtak. A konyha gőzzel, vaj, liszt és valami náluknál is régebbi illatával telt meg. Valami, ami apáról fiúra szállt. Ren mindent lerajzolt. A kertet, a konyhát, Marlene gyúró kezét. Coulter szerszámai szögeken lógtak a pajtában. Ghost a tornácon aludt egy napsugárfoltban. 3 füzetet töltött meg azon a nyáron, és belekezdett a 4. is. A rajzai újra ragyogtak, telve színnel, melegséggel, és azzal a sajátos részletességgel, ami csak egy gyerektől jöhet, aki azért figyel igazán, mert végre elég biztonságban érzi magát ahhoz, hogy közelről szemléje a körülötte lévő világot. Augusztusban végre hivatalossá vált az örökbefogadás. Marlene és Harlan Calder Nessa és Ren Hollis törvényes szülei lettek. Az ünnepség rövid és csendes volt. A bíró az irodájában írta alá az iratokat. Marlán sírt. Harlan a jó karjával megfogta Nessa kezét, és lányának szólította, a hangja megremegett a szón, amitől Nessa szeme könnyezni kezdett. Ren megkérdezte. Megtarthatja-e még a Hollis nevet? A bíró igent mondott. Ren azt felelte, ez jó, mert ő egy Hollis és egy Calder, és mindkettő szeretne lenni. Kora ősszel beköszöntött az ősz. A nyírfák szeptemberben aranyra váltak. A levegő megfagyott. A farm mögötti hegy felvette téli arcát, szigorú, hófötte és figyelmes. Egy októberi reggelen Nessa a tornácon állt, és megérezte a közeledő hó fémes élét, ugyanazt, amit egy évvel ezelőtt érzett, amikor a nagymamája még élt, és a világ még egész volt. Marlene délután elvitte a temetőbe. A sír egy kis dombon volt a templomkert szélén, egy nyírfa alatt, aminek levelei aranypénzeket szórtak a fűre. A sírkő egyszerű volt. Astrid Hollis, 1875-1947. Szeretett nagymama. Nessa a fűben térdelt. Egy üveg lingambogyó lekvár tett a kőre. Mellé tett egy csokor szárított gyógynövényt a kertből. Ghost csendben ült mellett. Most kivételesen mozdulatlanul, halvány szemei a lehulló leveleket figyelték. Nessa a zsebében nyúlt és elővette a zippót. A sárga rész meleg volt a testétől. A tenyerében tartotta és sokáig nézte. Aztán felpatintotta. Megjelent a láng, kicsi és stabil, vibrálás nélkül égett a csendes októberi levegőben. Életben tartottam a tüzet, mondta. A hóg megígértem. Becsukta az öngyújtót és a mellkasához nyomta. A fém megtartotta a melegét felette. A nyírfa levelei egy szellőben szuszogtak. Nem érzett hangot, mint egy halk tapsz, mint valaki messziről, aki halkan összecsapja a tenyerét, és azt mondja, igen, ez az én lányom. Nessa becsukta a szemét. Amikor kinyitotta, a fény megváltozott. A nap alacsonyabban járt, a árnyékok hosszabbak voltak, a hegy narancs és rózsaszínben izott a nap utolsó sugaraitól. Felállt, és lerázta a füvet a térdéről. Ghost mellett melkedett fel. Együtt sétáltak le a dombról az út felé, ahol a teherautó parkolt, ahol Ren várt az utasülésen a rajztáblájával és színes ceruzáival, ahol Marlene egy termoszt kávét hagyott a műszerfalon egy cetlivel, amin ez állt. Vezess biztonságosan, és gyere haza vacsorára. Otthon. A szó megváltozott. Régebben egy helyet jelentett, egy farmot a világ szélén. Még mindig azt jelentette, de most már többet jelentett. Jelentette Ren nevetését a kertben. Jelentett Marlene virággal borított kezeit. Jelentett Colta kalapácsának egyenletes ritmusát, ahogy szombat délutánonként fát ütött. Jelentett Ghost farksovállását a tornáci deszkákon, amikor lépteket hallott az útról jönni. Jelentett az embereket, akik maradtak. Marlene elindította a teherautót. Ren megkérdezte, megállhatnak-e cukorkáért útközben? Nessa igent mondott. Ghost bedugta a fejét az ablakon, és hagyta, hogy a szél laposan a koponyájához simítsa a füleit. Az út a völgyben kanyargott, aranylik a nyírfákkal, ragyogott az év utolsó vadfényétől. Mögöttük a hegy az esti égbe emelkedett, hatalmas és közönyös. Soha nem törődött, soha, hogy élnek-e, vagy meghalnak. De Nessa Hollis törődött, és megtanult valamit abban a barlangban,
Abban a városban, abban a hosszú, nehéz évben a veszteségből, a túlélésből és a megbocsátásból, amit a nagymamája mindig is tanítani akart neki. A tűzélet, de a szeretet tartja égve. Köszönöm, hogy velem tartottatok a videó végéig. Őszintén hálás vagyok minden egy egyes pillanatért, amit itt töltöttetek velem. Jelenleg az első nagy célunk felé tartunk, az Hazár feliratkozó. Ha a történeteim akár csak egy kicsit is megérintették a szíveteket, kérlek, támogassatok az iratkozz fel gomb megnyomásával. Minden egyes feliratkozás hatalmas motiváció számomra, hogy folytassam az írást, és még értékesebb történeteket hozzak nektek. Találkozunk a következő videóban.